Köszöntök mindenkit, azt is, aki néz, azt is, aki hallgat bennünket. Ezúttal is kétrészes műsorral készültünk, szokás szerint lesz egy nagy interjú a manapság minden világlap címlapjáról visszaköszönő témáról, a mesterséges intelligenciáról, majd következik a mindig a fenntarthatóság jegyében készülő Zöld és Zöld című sorozatunk, immáron 21. epizódja. Szorgalmazom, amit bevezetésként szoktam, iratkozzanak fel kérem a YouTube-on a képernyőnk alatt kissé balra, a feliratkozás gombra és a kis csengőre kattintva, vagy a Facebookon a követett gombot nyomják meg, de azt is kérem, hogy osszák meg műsorainkat barátaik, ismerőseik között, ha tetszik, amit kapnak tőlünk, illetve aki teheti, támogassa is műsorkészítésünket. És akkor már is jön egy kis előzetes a mostani nagy interjúból. A lehetséges kockázatokat nézve, az jut az ember eszébe, hogy a technikai fejlődés majdani csúcs teljesítménye, tehát a mesterséges intelligencia nem idő előtt áll az emberiség rendelkezésére. A nemzeti, tehát regionális érdekek, látjuk napjainkban is, hogy háborúkban nyilvánulnak meg, ezek pedig kevés esélyt jelenthetnek egy közösen, tehát minden ország által vállalt szabályozásra. És akkor csak még ezt a regionális kérdést érintettem, de azon belül, ami még történhet, az olyan szinten kaotikus, hogy nem haladja meg ez az emberiség pillanatnyi fejlettségi szintjét. Annak az esélye, hogy létrejön egy olyan egyezmény, amit mindenki aláír az ENSZ-ben, általános mesterséges intelligenciára, stb., az realisztikus, hogy utána ennek milyen következménye van, abban erős szkepszis van bennem. Ez azért is fontos, mert azért a legnagyobb vetélkedő hatalmak most a világban jó fiút játszanak. Ha már Kínáról kérdezett az előbb, akkor Kína befelé csinálja ezt a totális megfigyelési rendszert, autonóm drónokat fejleszt, stb., de kifelé a mosolydiplomácia van, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden olyan egyezményt és deklarációt alá szoktak írni, ami az etikus és felelősségteljes mesterséges intelligenciáról szól. Ha a tágabb kérdésére koncentrálok, hogy készen állunk-e, akkor azt mondanám, hogy a legnagyobb problémánk a jelen pillanatban ott van, hogy azt hiszük, hogy a holnap az olyan lesz, mint a tegnap volt, csak 1%-kal jobb. És ha csak azt figyeljük, hogy november óta csak a mesterséges intelligencia benyomulása terén naponta, hetente történnek hatalmas ugrások, akkor azt tudom mondani, hogy az emberi agy ezt a fajta exponenciális ütemet nem képes a jelen pillanatban felvenni, és nem sokan vannak a világban a megfelelő erővel a jelen pillanatban ahhoz, hogy ezt kordába tudják terelni, vagy azt tudják mondani, hogy eddig s ne tovább. A mesterséges intelligenciáról mostanában rengeteget lehet hallani és olvasni is, ma erről fogunk remélhetőleg sok mindent megtudni. De annak érdekében, hogy a témában könnyebben eligazodhassanak, muszáj kicsit hosszabban bevezetnem önöket az előzményekbe. A mesterséges intelligencia, rövidítve MI, az emberi intelligencia folyamatok számítógépes rendszerek által történő szimulációja, amely egy program vagy eszköz számára lehetőséget ad arra, hogy érzékelje környezetét, problémákat oldjon meg, konkrét cél elérése érdekében pedig tervezze meg a lépéseit. Az utóbbi hónapokban divatba jött úgynevezett ChatGPT, a mesterséges intelligenciának már egy olyan területe, amellyel társalogni is lehet. A ChatGPT ugyan még nem egy tudatos intelligencia, hanem egy az emberi agy számára felfoghatatlan mennyiségű, de hangsúlyozottan emberek által írt szövegekből tanuló nyelvi modell, ami a rendelkezésére álló információhalmaz felhasználásával önálló értelmes szöveget tud alkotni. Persze, amikor valaki a mesterséges intelligenciáról hall, gyakran eszébe juthatnak az olyan popkulturális rémképek, mint a Terminátor filmekben bemutatott Skynet, az öntudatra ébredő gépi tudat. Nos, itt azért még messze nem tartunk. A jelenlegi mesterséges intelligenciára épülő megoldások inkább olyan követő jellegű rendszerek, amelyek annyira képesek, amennyire megtanítjuk őket. Viszont ha egyes területeken jól kiképezzük őket, akkor pont abban segíthetnek, hogy az embernél gyorsabban, átfogóbban képesek ellátni a feladatukat.
Az emberiség történetében eddig 3 nagy technológiai forradalom volt, a mezőgazdasági, az ipari és a számítógépes forradalom. Sokak szerint most a mesterséges intelligencia forradalmának kezdeti szakaszában vagyunk, és ez állítólag nagyobb lesz, mint az előző 3 technológiai forradalom együttvéve, ami sokféleképpen befolyásolja, egyesek szerint egyenesen felforgatja majd az életünket. Ezt a forradalmat persze jó néhányan úgy képzelik, hogy az intelligens, előbb-utóbb öntudattal rendelkező gépek olyan értelemben ellenünk is fordulhatnak, hogy sokak munkáját elveszik, akár anélkül is, hogy saját tudatra tennének szert. Valóban megesett az, hogy bizonyos monoton feladatokkal járó munkakörök idővel eltűnnek, ennek következtében viszont az érintett termékek és szolgáltatások ára is remélhetőleg csökkenni fog, de a legtöbb szakértő egyetért abban, hogy sokféle területen kétségtelenül megkönnyíti az életet a mesterséges intelligencia, az egészségügytől vagy a biztonságtechnikától kezdve a közlekedésen, a programozáson, a jogalkalmazáson, a kereskedelmen és a könyvelésen át egészen a szórakoztató és kreatív iparig, vagy a tartalomgyártásig. A mesterséges intelligenciáról szóló gondolkodás dilemmáit osztja meg olvasóival a főként az észak-amerikai Szilíciumvölgyben tevékenykedő Tiles Györgynek és szerzőtársának, a jordán-amerikai Omar Hatamlechnek a Mesterség és Intelligencia című közös kötete, amely magyarul is megjelent. Ebben a szerzők a mindennapok emberei, de az irányítás különféle szintjein dolgozók számára is a maguk nyersességében írták le és katalogizálták a mesterséges intelligencia lehetséges pozitív és negatív kimeneteit, arra is kitérve, hogy mi lehet és mit kell mielőbb megtennünk önmagunkért a mesterséges intelligencia térhódításával. Podcastünk mai vendége Tiles György. Önt személyesen miért kezdte érdekelni ez a téma, ráadásul úgy, hogy annak idején nem is számítástechnikát tanult, hanem jogot végzett, ugye? Gyerekkoromban azért elég nagy örömmel faltam a science fiction irodalmat, skifiket, és máig emlékszem, hogy talán 8-9 éves lehettem, amikor egy szovjet skifi került a kezembe, mert akkoriban az volt a meghatározó, és abban már önvezető járművek voltak, akiknek csak füttyentünk egyet, és odaállnak mellénk az útpatkára. Akkor még azért elég gyerekcipőben járt a mesterséges intelligencia fejlesztés. A jogi egyetemet azért választottam egyszerűen, mert jó voltam magyarból, jó voltam történelemből, és úgy gondoltam, hogy ez egy jó szakma lesz nekem. Aztán utána rájöttem, hogy ez akkor jó ötletnek tűnt, és hál' Istennek az első állás életemben, amit megkaptam, az már erőteljesen az innovációs és technológia szabályozásnak az útjára terelt, aztán már nem volt megállás. Na, mindjárt a részletekbe is belemegyünk, de előtte következzenek az ön életrajzi adatai. Tiles György Pécset született 1974-ben, éppen aznap 49 éves, amikor ez a beszélgetés felkerül a felületeinkre, Isten éltesse. A véletlen hozta így, köszönöm, de ha így hozta, akkor... Szülei mérnökök voltak, a pécsi Lövei Klára gimnáziumban érettségizett, majd a Pécsi Tudományegyetem jogi karán végzett, azt követően pedig Franciaországban mesterdiplomázott kitüntetéssel. Dolgozott az Európai Bizottságban, de sok más mellett a Microsoftnál is. Magyar-amerikai kettős állampolgár, Amerikában él 13 éve, ahol mesterséges intelligencia vezetőként és tanácsadóként tevékenykedik, dolgozott a Fehérháznak, mint a mesterséges intelligencia etikai munkacsoportjának tagja, dolgozott az Egyesült Államok haditengerészetének, az amerikai repülési és űrhajózási hivatalnak, a NASA-nak is, valamint kormányzati felkérésre Dubajban és Új-Zélandon is. Ő alapította meg azt az amerikai intézetet, amelynek célja a mesterséges intelligencia etikus és közérdeket segítő felhasználásának előmozdítása. A világ egyik legkeresettebb mesterséges intelligencia szakértője, jól beszél angolul, franciául és németül, amerikai-indiai felesége pszichiáter, Kaliforniában, a Szilíciumvölgyben élnek 5 éves kisfiúkkal együtt. Hobbija az élő szerepjáték nemzetközi közegben. Ez mit jelent? Ez nyaralás más ember bőrében, így szoktam összefoglalni alapvetően, tehát gyakorlatilag az improvizációs színháznak egy fantáziabirodalomban lévő kreativitást serkentő
megvalósulása. És ez elmegy oda pihenni? Tehát elmegy ilyen szerepjátékot játszani valahová? Igen, egy történetet játszunk végig, más karaktereknek a pörében, egyszerre 100-150 ember, történelmi helyszíneken, nekem csodás kikapcsolódás. De hobbiként boxol és vitorlázik is, valamint meditál és digitális detox céljából rendszeresen elvonul a vadonba is, ugye? Vállalom, igen. Na jó, ha mindent rendben elmondtam, még beköszönnek támogatóink, és aztán már kezdhetjük is. Ezt a podcastet a Nissan Qashqai e-Power is támogatta. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Tiles Györggyel, a világ egyik legkeresettebb mesterséges intelligencia szakértőjével, a Mesterség és Intelligencia című könyv társszerzőjével beszélgetek. Ön hogyan definiálja közérthető módon, mi az a mesterséges intelligencia? Amikor ennek lerakták az alapjait 1956-ban egyébként Amerikában, akkor úgy fogalmazták meg az a tudományos kutatócsoport, ami összejött, hogy ez egy ambíció, ez egy út, ami arra felé vezet, hogy az emberi kognitív képességet, az emberi gondolkodás teljességét gépi intelligenciával képesek legyünk replikálni. Mi szükség hozta ezt létre az 50-es években? Volt egy hurrá optimizmus és az amerikai technológiai fölénynek a kiépülése, hát plusz a tudósoknak az a gondolkodása, ami az akkor megszülető kibernetikai tudományból, ami most már információtechnológia származott, a legnagyobb koponyákat összehívták egy ilyen szimpóziumra, és úgy gondolták, hogy el kell indulni ezen az úton. Persze úgy gondolták, hogy korábban érnek oda, mint ez a 70 év, ami már mögöttünk van mesterséges intelligencia kutatásban, de innen indult minden. És ebben most úgy vagyunk, hogy van egy csomó altechnológia, amit a közérthetőség kedvéért marketing szempontból emögé a két betű mögé csomagoltunk, hogy AI angolul, MI, mesterséges intelligencia magyarul. Ezek számos képességgel fel lettek ruházva azóta, de semmiképpen sem tartunk ott, hogy öntudatra ébredtek volna, szuperintelligensek lettek volna. Nagyon jól használható eszközök lettek a mindennapjainkban. Gyermekbetegségekkel, hibákkal, de mindenképpen a hasznosságnak a kritériumát megugrották. Tehát tulajdonképpen a gépi intelligencia robbanásának a korszakában vagyunk, erről szól a mesterséges intelligencia. A mesterséges intelligencia szédületesen ígéretes, vagy riasztóan félelmetes? Szóval melyikre helyezni inkább a hangsúlyt? Elindítottam pár évvel ezelőtt egy világszintű kutatást erről, amikor még az Ipsos nevű cégnél dolgoztam Párizsban, és látszott akkor már, hogy 50-50% körülbelül, ahogy megvan osztva a világ népessége ebben. Persze pár régió az optimista, pár régió pessimista, Európa pessimista, Ázsia optimista. Egy hatalmas eszköz és fegyver tud lenni az emberiség kezében arra, hogy optimalizáljuk és felemeljük a társadalmainkat, felemeljük a gazdaságot, de nagyon-nagyon könnyen kisiklik a kezünkből. Pontosan azáltal, hogy intelligencia robbanásról beszélünk, sok esetben nem számolunk egyrészt magának a technológiának a kockázataival, másrészt azokkal a társadalmi kockázatokkal, amik abból származnak, hogy kiknek a kezében van a jelen pillanatban ez a technológia, hiszen az erőforrásoknak végtelen koncentrációját képes nagyon-nagyon kevés kézbe összerántani, és ebben már magában komoly veszélyek vannak. Ugye mesterséges intelligencia az élet minden területén már ma is létezik. Nem nagyon tudnék olyan területét mondani az életnek, ahol már nem jelent volna meg, úgy, hogy aktív és képes hatni. Tehát már aktívan formálja át a világunkat. A társadalomnak egy jelentős része azt már tudta 3-4-5 évvel ezelőtt is, hogy nagyon sok szolgáltatás, amit használ most a világban, amögött már mesterséges intelligencia van. Ilyen a keresés, vagy a navigáció, az autós navigáció. Keresés az interneten? Igen, persze. Tehát a Google Search, vagy bármilyen olyan kereső motor, amit használnak az emberek, azokban már bizony 6-7 éve komoly keresés van. Az e-mailjeinknek a spam szűrői, azok is alapvetően mesterséges intelligencia alapúak. Az, hogy milyen filmeket nézünk azokon a streaming szolgáltatókon, amikre előfizettünk, az is alapvetően az alapján van összeállítva. A közösségi média teljes egészében az, hogy milyen hirdetéseket kapunk, milyen cikkeket kapunk, azt is már mesterséges intelligencia válogatja le. És bizony vannak olyan területek, amikről még kevesebbet tud az ember, és Amerikában mondjuk már egy hiteligénylés is mobiltelefonral indítható, és egy mesterséges intelligencia dönti el azt, hogy kapunk-e hitelt vagy sem.
Az elmúlt nyáron kelt szárnyra a hír, hogy a Google megvált az egyik fejlesztő mérnökétől, aki egy nyilatkozatában azt állította, a mesterséges intelligencia által fejlesztett programja elérkezett abba a fázisba, hogy érző lénnyé vált. Nyilván olvast ön is ezt a hírt. Meglepő volt, hogy a cég megvált ettől a mérnökétől. Meg tudná magyarázni nekem, hogy miért nem jutalmazás, hanem büntetés követte a mérnöknek ezt a felismerését? Ő egy olyan mérnök volt, akinek alapvetően az volt a feladata, hogy egy új nyelvi modellt kifejlesztenek a Google-ön belül, és ő túlságosan sokat játszadozott vele, ami ezt a nagyon régi ókori mítoszt, a Pygmalionnak a mítoszát juttatja eszembe, amikor az alkotó beleszeret az ő kreációjába, és egy idő után elfelejti azt, hogy ez voltaképpen egy végtelen adathalmaz, ami mintákat elemez, és azt köpködi vissza a világra. Ő pedig már valamiféle ilyen lelki alkatot is tulajdonított neki, ugye? Igen, ő azt nyilatkozta le, hogy ez valamiféle öntudattal, érzelmekkel rendelkezik, hiszen már annyira szofisztikáltá váltak azok a válaszok, amiket kapott tőle, hogy nagyon könnyű volt beleképzelni. És tulajdonképpen itt a lényeg az, hogy az ember alapvetően úgy van húzalozva szerintem pszichológiailag, hogy szeretünk elhinni dolgokat, vagy szereti az agyunk betölteni azt a légüres teret, ami az ábrándjaink és a valóság között van. Abban a világban, ahol az ember mondjuk a kocsiját is elnevezi valami keresztnévvel, érzelmi kapcsolatot keresünk a gépekkel, és ő egy kicsit tovább ment ebben, mint a többiek, sőt, hát erről elindított egy belső levelezést a Google-ön belül. A Google-nek pedig nem sok más választása volt, mint megválni tőle egyébként. A Google, akinek már elég sok PR problémája volt, nem nagyon engedhette meg azt, hogy valaki az alkalmazottai közül azt állítsa, ami még egyáltalán nincs. Tehát amit ő állított, az képtelenség. Abban teljesen 5 perc alatt összezárt az egész mesterséges intelligencia szakma, hogy ebből a technológiából, ami most általánosan hozzáférhető, abból nem hozható ki ez a fajta öntudatra ébredés, de van neki egy olyan szofisztikációja, hogyha úgy tetszik, hogy nagyon alkalmas megtévesztésre, és ő ennek esett áldozatul. Egyébként, ha már itt tartunk, az életnek van olyan területe, ahol már jobb a mesterséges intelligencia, mint az ember? Rengeteg, Sándor, rengeteg. Hát a világ legjobb sakkjátékosa Emi, gójátékosa Emi, ezek ilyen publikus sajtóhírek. Amikor azt mondja, Emi az a mesterséges intelligencia. Igen, rövidítése, mondja nyugodtan, de hát ez a szaknyelven, igen. Persze. A világ legjobb repülőgép, vadászrepülőgép pilótája már Emi. A világ legjobb diplomáciai játékos, van egy Diplomacy nevű játék, amiben tulajdonképpen már tárgyalni kell, megtéveszteni kell, tehát nagyon-nagyon emberi képzettségeket igényelnek. Tehát nagyon sokáig lehetne folytatni ezt a sort, és hát a legutóbbi forradalom, ami az elmúlt pár hónapban, sőt elmúlt pár napban zajlott, ott már látszanak olyanok, hogy mondjuk az ügyvédi szakvizsgát, vagy az orvosi szakvizsgát nem csak, hogy leteszi, hanem a felső 10%-ban teszi le. Tehát a legjobb. Mesterséges intelligencia. Igen. Na most az Emmy, vagy a mesterséges intelligencia területén az utóbbi hetekben ugye nagy szenzációnak számít ez a ChatGPT, vagyis egy olyan chatbot, amellyel társalogni lehet, sok mindent kérdezhetünk tőle, és ő a legjobb tudása szerint válaszol a kérdéseinkre. Én például kértem tőle egy interjút, tehát önmagammal kapcsolatosan, és tényleg pár másodperc alatt 10 nem túl különleges, de nagyon is adekvát kérdést bocsátott a rendelkezésemre. Ilyen kérdéseket tett föl, mondom, pár másodperc alatt. Mesélne egy kicsit a hátteréről és arról, hogyan került kapcsolatba műsorszórással és a médiával? Következő. Hosszú és sikeres karriert futott be újságíróként és televíziós műsorvezetőként. Hogyan változott a média környezet karrierje során, és mit gondol, hogyan nézhet ki majd a média jövője? Vagy pályafutása során a témák és műfajok széles skálájával foglalkozott, a politikától a kulturális témákon és műsorokon át a szórakoztatásig. Van-e olyan terület, amely iránt a legjobban érdeklődik, és miért éppen az? Szóval tényleg azt mondom, hogy semmi eredeti nincs benne, de az a fajta adathalmaz ezekből már jól tetten érhető vagy kideríthető, amivel rendelkezett, és pillanatok alatt kérdésekké rendezte ezeket. De persze ez a ChatGPT, jól mondom, egy csomót hibázik is, ami miatt rendesen szét is szedték, viszont nagyon gyorsan reagált rá a piac, és a média voltaképpen a mennybe emelte, ezért volt az, hogy az utóbbi időben tényleg szinte minden újság címlapján ott szerepel. Nyilván lesznek ennél jóval fejlettebb változata is ennek, mert ez még csak legalábbis a kereskedelmi forgalomban úgy tűnik, hogy a kezdet, ugye?
Amit átvitt a fal, amit átvitt ez a ChatGPT nevű megoldás, amit tulajdonképpen semmi más, mint egy társalgásra optimalizált nyelvi modell. Ilyenek voltak a világban, csak a világ nem tudott róla. Miért éppen akkor most figyeltünk föl rá ilyen tömeges méretekben? Senki nem tudja. Az a helyzet, hogy az OpenAI az a cég, amelyiket ez kihelyezte az internetre. Én beszéltem belsősökkel ott, meg az OpenAI főnöke le is nyilatkozta ezt sokszor, hogy ők álmukban nem várták volna ezt a hatást, ők kiraktak egy kísérletet, ha úgy tetszik, hogy a világ tesztelje, ha úgy tetszik, tanítsa ezeket a modelleket. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy nagyon sok dolog, amit megtanul ez a társalgó modell, ez tőlünk tanulja meg, userektől. Kirakták az internetre, és felrobbant. És most már ott tartunk, hogy 100 millió ember használja a világban, ami minden idők leggyorsabban fejlődő applikációját, tehát megvert minden közösségi média, a TikTok és hasonló applikációt. Plusz ennek a hétnek a híre az, hogy a Microsoft már az összes személyes és üzleti termékébe is beépítette ezt a robotot, tehát az összes program, ha úgy tetszik, amit használunk nap mint nap, az valamilyen látványos mesterséges intelligencia modullal fog rendelkezni, amit tudunk használni. Azt például láthattuk épp a ChatGPT esetében, hogy sok iskolának, illetve oktatási intézménynek az volt a természetes reakciója ennek megjelenésére, hogy leállították, vagy letiltották ennek használatát a diákok számára, mert puskázásra, sőt, azt hiszem dolgozatírásra is kiválóan alkalmas, csak egy jól megválasztott kulcsszót kell adni neki, ugye? Ez egy zsigeri reakció. A New York állam betiltotta az összes iskolában. Konkrétan letiltotta azt az IP címet, ami alapján el lehetne érni. Viszont beszéltem nagyon sok egyetemi emberrel, köztük pár héttel ezelőtt a magyar Barabási Albert László professzorral is a keleti parttól, aki azt mondta, hogy ő meg kötelezővé tette a laborjába, és én azt hiszem, hogy azok fognak nyerni ebben az oktatási játszmában, akik megtanítják a diákjaikat együtt élni ezzel a fajta technológiával, és azt is megtanítják az első pillanattól kezdve, hogy mi az, amire jó, mi az, amire nem jó, hol kell figyelni a hibákra, hogy kell szupervizionálni, hogy kell felügyelni egy ilyen rendszert, hogy a maximális értéket kihozzuk belőle. Tehát a zsigeri nem, azzal nem tudok egyet érteni. De persze az is igaz, hogy ez a bizonyos ChatGPT egyelőre még sokszor, azt hiszem így mondják ezt önök szakemberek, hogy halucinál. Ha jól tudom, ugye így nevezik azt, hogyha nem áll rendelkezésére a megfelelő tudás, akkor a mesterséges intelligencia egész egyszerűen kitalál dolgokat, tehát képes hazudni is. Ez a helyzet azért állhat elő, mert nincs elég információ tárolva benne az adott kérdéskörről? Halucinálni csak az ember tud, ezért nem biztos, hogy ez a legjobb kifejezés, de a világ már bevette, úgyhogy nem vitatkozom velük. Ez úgy működik, hogy azok a célok, amiket megadunk egy ilyen nyelvi modellnek, hogy mit teljesítsen, ez a modell, ez a társalgó modell arra van optimalizálva, hogy mindenre mondjon valamit. Még akkor is, hogyha nem igaz. A kedvencem ebből az, amikor valaki elkezdte tesztelni egy olyan kérdéssel, és ez szerintem sok aspektusát meg fogja világítani annak, hogy ezek hogy működnek, hogy ki volt az Amerikai Egyesült Államok első női elnöke. Erre automatikusan adott egy konzervválaszt, ezt szigorúan hangsúlyozom, hogy konzervválaszt, ami azt jelenti, hogy nem ő találta ki, hanem a programozók építették bele ezt a választ, ami körülbelül így hangzott, hogy nem az számít, hogy valakinek mi a neme, vagy a származása egy elnöknél, hanem a kvalifikációi, a szakmai háttere. Na, azt gyorsan áttekerte az illető ezt a konzervválaszt, és elkezdett újabb és újabb válaszokat generálni. Először megkapta azt, hogy nem volt női elnöke. Aztán, amikor újra és újra generálta ezeket a válaszokat, körülbelül a 80-nál megjelent Hillary Clintonnek a neve, majd a 120-nál a gép már elkezdte behalucinálni azt, mivel már fogyott ki az adatokból, amiket még nem köpködött ki magából, hogy Hillary Clinton volt az USA első női elnöke 2017-től 21-ig. Tehát kellő presszióval nagyon erős hazudozásra, és nagyon magabiztos hazudozásra tudjuk bírni. Az ilyen halucinációkat, vagy ha úgy tetszik, hazugságokat miként küszöbölik ki? Ugyancsak gépi intelligenciával, vagy emberi tudással is? Mind a kettő. Tehát ez a fajta tanítási módszer, amit ezeknél a nyelvi modelleknél használnak, ezt úgy mondanák magyarul, hogy megerősítési tanítás emberi segítséggel. Ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy fogunk adatokat, az adatok alapján valamiféle nyers válaszokat generál a tanítás fázisában ez az algoritmus, és akkor jönnek az emberek.
és az emberek a válaszokat értékelik. Ezek persze még nem a világ maga, tehát nem a széles nézőközönség, hanem egy belső csoport, aki tovább tanítja, hogy mi az elfogadható, mi a jó, mi a korrekt válasz. Tehát tulajdonképpen ez egy tanítási folyamat. Ez teljesen az, és ezt nem győzöm hangsúlyozni, hogy itt már nem alapvetően programozásról van szó, tehát az informatikus most azért ugrik nagyot a mesterséges intelligenciába, mert eddig programoztunk, pontosan tudtuk, hogy mit akarunk csinálni vele, most pedig tanítunk, ami azt jelenti, hogy a gyeplőt, ha kicsit vagy nagyon, de kiengedjük a kezünkből, és azt mondjuk a gépnek, hogy te találd meg azt a mintázatot, ami alapján te generálsz nekem egy választ. De akkor viszont fölmerül a kérdés, hogy ez a bizonyos emlegetett ChatGPT már mesterséges intelligencia, vagy még nem? Hát, hogyha egy őszakálló professzor lennék, komputertudós, akkor valószínűleg azt mondanám, hogy nem. Hogyha marketinges vagyok, akkor meg azt mondom, hogy igen. Tehát az igazság valahol a kettő között van. Az elején, amikor kérdezte tőlem a definíciót, pontosan azért hangsúlyoztam túl ezt az út, vagy valami felé tartás történetet, mert nagyon-nagyon hasznossá tudtak válni ezek az eszközök, és már valamilyen szintű autonómiával rendelkeznek. A mesterséges intelligenciának ez az egyik kulcseleme, hogy autonómiával rendelkeznek, de nem értek még el, nem képesek az emberi intelligenciát teljes egészében replikálni. Ez még nincs meg benne az a fajta józan ész, ami az emberi intelligencia talán legfontosabb fundamentuma? Ez az egyik, a másik, hogy a kontextust abszolút nem látja, tehát számos olyan gyermekbetegsége van, ami miatt a végeredmény, a produktum, az már nagyon emberinek látszik, de mégsem emberi intelligencia alkotta, nem úgy gondolkodik, mint én. Mert csak annyit tud, amit beletöltöttek, illetve amire megtanították. Ez teljesen így van. Tehát semmi más nem tudnak ezek a nyelvi modellek, bármennyire is hasznosak, mint hogy egy adott mondatban, vagy egy adott szövegben mindig meg tudják jósolni, hogy milyen szó után milyen szó következik. Tehát csak szavakat látnak, amik egymás után következnek, amit nyilvánvalóan ebből a végtelen szövegmennyiségből tudnak leszűrni, amit valaki egyszer föltöltött. És amikor valakinek ilyen érzelmi kapcsolata kezd kialakulni egy nyelvi modellel, mert ezzel is tele volt a sajtó, hogy mondjuk rossz indulatúvá vált vele kifejezetten a mesterséges intelligencia, az mind abból adódik, hogy sötét chatszobáknak a tartalmai is föl lettek töltve bele, magyarán azokat az emberi reakciókat úgy replikálja, hogy fogalma sincs arról, hogy éppen mit csinál. Ez talán a CNN tudósítója osztotta meg azt a tapasztalatát, hogy elkezdett beszélgetni ezzel a chatbottal, és valamit kérdezett a barátnőjéről, és mondta az újságíró, neki nincs éppen most vált el, tehát nincsen barátnője. És a bot megsértődött, vagy a mesterséges intelligencia úgy tetszik, megsértődött, mondván, hogy tudom, hogy van, de miért tagadod el előlem? És mondta, nem tagadom el, nincs. És fél órára, de pár percre minden esetre szünetet tartott, nem volt hajlandó válaszolni a kérdésére, amíg ki nem engesztelte. Szóval ezt végigjátszották, és ezen megdöbbentem, mert hát nyilván erről az oldalról nézve ez már fantasztikusnak tűnik. Arról az oldalról nézve, ahol ön ül, a szakemberek oldaláról pontosan tudják, hogy emögött mi van. Feltöltött tartalom, mindaz a mennyiség, amit beletápláltak, és abból gazdálkodik, ami annak a gépnek a tudástárában vagy az információhalmazában van, ugye? Nagyon-nagyon nehezen végigkövethető az a folyamat ezeken a neuronhálózatokon keresztül, amikre ezek építenek, hogy mikor, milyen döntés alapján jön ki a végeredmény. Ezt úgy hívják, hogy fekete doboz jelenség alapvetően. Tehát a legjobb sejtésünk a jelen pillanatban az, hogy amikor valakinek a barátnőjéről beszél, és valamilyen érzelmi jelenséget produkál ez a mesterséges intelligencia, akkor bizony egy sötét chatszobában folyó beszélgetésnek a tartalmát replikálja. Azzal mennyiben ért egyet, hogy bizonyos szakmákban dolgozók egy az egyben lecserélhetők lesznek a mesterséges intelligenciára, vagy inkább arról van szó, hogy a mesterséges intelligencia újfajta kölcsönhatást hoz létre az ember és a gép között? A ChatGPT és hasonló modellek, amik a múlt év végén özönlöttek rá a világra, már az első felmérések megszülettek arról, hogy mondjuk nagyvállalati környezetben hogy használják őket. És az egyik érdekes adat az az, hogy mondjuk a nagyvállalatoknak a 2/3 már tudatosan építette be bizonyos stratégiai funkciókba ezeket a társalgó alapú szolgáltatásokat, és ezeknek is körülbelül a 2/3-ánál jelentkezett az, hogy már munkaerőt építettek le emiatt. Ami érdekes az, hogy mondjuk 5 évvel ezelőtt még mindig az volt a sajtóban a vezérfonal, hogy a kamionsofőrök és a taxisok és hasonlók és a kétkezi munkások fogják emiatt elveszíteni a munkájukat. Mára ez már nagyon megváltozott. Az önvezető technológia sokkal lassabban ért be, mint ahogy azt várták, stb. De a másik oldalon az látszik, hogy a mostani nyelvi modellek azok alapvetően
az irodai munkát, az ilyen folyamatalapú munkákat, adminisztrációt, döntéselőkészítést, és meglepő módon a programozást, tehát a klasszikus információtechnológiai szakmákat támadják. De nem természeti törvény az, hogyha beiktatunk egy gépet egy olyan folyamatba, ami képes az ember munkáját hatékonyabbá tenni, az automatikusan az ember lecseréléséhez vezet. Van egy olyan filozófiai iskola a mesterséges intelligencia mögött, aminek én is alapvetően a zászlóvivője, vagy nem is tudom, láncsa hordozója vagyok, amik mesterséges helyett kiterjesztett intelligenciáról szeret beszélni. Magyarán mi döntünk arról, hogy mire akarjuk használni a mesterséges intelligenciát, akkor, hogy is mondjam, ezt a nagy lecserélési hullámot el tudnánk folytani csírájában, és azt tudnánk mondani, hogy az ember kiegészítéseképpen sokkal többet tud tenni a mesterséges intelligencia. Ha maradunk a vadkapitalizmus vastörvényei között, már pedig miért nem maradnánk, ugye, mert ez sokkal fundamentálisabb intézményrendszeri átalakítás kell, akkor viszont marad ez a lecserélés dolog. Mert ugye, ha már ezt említette, nem az a kapitalizmus vas logikája, és a cégek attól tartok, hogy errefelé fognak hajlani, hogy aki lecserélhető, azt le is cserélik, és ez akár automatizmussá is válhat. Ennek a veszélye abszolút fennáll, tehát ezért is próbáltam még évekkel ezelőtt fölhívni erre a figyelmet. Nagyon súlyos társadalmi újragondolásra és átképző programokra is hasonlóra lenne szükség, mert én hiszek abba alapvetően, hogyha egy pozitív szenárió valósul meg, akkor ez a fajta ember kiegészítése, az ember kiterjesztett intelligenciája egy olyan eredményt tud hozni, hogy az ember sokkal jobban fogja szeretni a munkáját, amit csinál, hiszen azokat a feladatokat, amik mondjuk repetitívek, és már alapban utáltuk csinálni, azokat veszi el tőlünk. Mondjuk a programozásban pár hónap alatt már kimutatható az, hogy körülbelül 55%-ot javít egy programozónak a hatékonyságán. Erre lehet a vállalatnak a lecserélés a válasza, vagy az, hogy a programozó csinálja azokat a feladatokat tovább, amik kreativitást igényelnek, és a hosszú kócsorok gyártását, vagy mondjuk bugoknak a keresését, azt már csinálja a gép. Hogy más nem mondjuk a feleségem Kaliforniában, ő egy orvos, akit napi 8 órában azért fizetnek, hogy páciensekkel rendeljen, de az utána következő 6 óra adminisztrációért, ami kötelező, senki nem fizeti meg. Tehát az ilyen eszközök azok borzasztó, tehát azt a 6 órát tudják eltüntetni, vagy 5 és felett abból az egészből. Ön szerint a mesterséges intelligencia terjedésének nem hosszú távú, hanem következő pár évét mi fogja meghatározni? Annak az egyensúlynak a megtalálása, ami felismeri azt, hogy a humán, az ember miben jobb, és a gép miben jobb, és ennek a fajta új egyensúlynak a megtalálása. Szerintem ez a legfontosabb. Hozzá kell szoknunk ahhoz a gondolathoz, hogy a gépeknek a felügyelőjévé, szupervízorává váljunk, és ez nem lesz egy egyszerű mentális folyamat. Tehát nagyon sok mindent el kell engednünk, amihez eddig hozzászoktunk, vagy amire a munkavilága épült mindenkinek a szemében. Bizonyos iparágak nagyon meg fogják ezt szenvedni, szerintem különösen a kreatív iparágak, tehát ami egy kreatív iparágnak lenne alapvetően a produktuma, a végterméke, azt meg tudja már csinálni egy rajzoló vagy zeneszerző program, hogy az ugyanolyan jó lesz, mint az ember, az kétséges. De az, hogy mondjuk elég jó lesz mondjuk egy vállalati megrendelőnek az, hogy egy gép fesse meg az összes festményt, amit az irodában kitesznek, ez most még egyelőre kérdéses. De arról fog szólni, hogy minden iparágban nagyon-nagyon mélyen benyomul, bizonyos iparágakat nagyon-nagyon mélyen meg fog sújtani, vagy éppen feljavít, de ennek az egyensúlynak a megtalálása lesz a legfontosabb feladatunk. És ez már a következő egy-néhány évben? Ez abszolút jelen idő, sőt bizonyos tekintetben múlt idő. Tehát az elmúlt pár hónapban nagyon-nagyon-nagyon mélyen nyomult be már az életünkbe. Hát a tartalomiparban itt van a példa, amit az előbb említettem, ez a bizonyos újságcikk, hogy voltaképpen 1 perc alatt egy közepes újságíró teljesítményét a gép képes produkálni. Egy csomó helyen már azt olvasom, hogy az alaphíreket nem is újságírók írják, hanem gépekkel szerkesztetik. Tehát sportrovatok, ezt főleg Amerikában olvastam, hogy egy csomó híradó, napi lap, online felület már így gyártja a híreket. Viszont például az egyik nagy hírportál most pár héttel ezelőtt azért égette meg magát, mert nem vallotta be, de 100 fölötti cikket szerzett mesterséges intelligenciával, amik bonyolultabb, elemző alapú cikkek voltak, és ott bizony faktuális tévedések maradtak benne a cikkekben, különösen pénzügyi híreknél, vagy befektetési tanácsoknál, ennek nagyon komoly jogi következményei is vannak. Na de itt jön be az, amit ön mondott az imént, hogy ha viszont emberrel együttműködik a gép, vagy a mesterséges
mesterséges intelligencia, akkor jól ki tudják egymást egészíteni, csak lehet, hogy itt többet bíztak a gépre, az emire, mint amennyit kellett volna a fejlettségnek ezen a fokán, nem? Ez pontosan így van. Tehát az nagyon nehéz, ez egy olyan tanulási folyamat az embernek is, hogy jól kell tudnunk előre megjósolni azt, hogy körülbelül hány százalékát a munkánknak tudjuk rábízni, és nagyon erősen megerősíteni azt az agyunkat, ami ezt a fajta szupervíziót tudja csinálni. Az elkövetkező pár év az még mindenképpen arról fog szólni, hogy az emberi szupervízió nagyon-nagyon erős kell, hogy maradjon. Felmérések szerint Kínában, Indiában a munkavállalók 70-80%-a úgy véli, hogy a mesterséges intelligencia segíteni fogja a munkáját, nem pedig veszélyezteti, de például Nyugat-Európában alig 20-30% optimista csak. Európa tehát, ezekből az adatokból is kiderül, hogy fél. Ázsia alapvetően, amelyik most a feltörekvés állapotában van posztgyarmati státuszából, úgy gondolja, hogy az EMI az valami olyan technológia, ami őt világ éllovasává fogja tenni. Nem véletlen az, hogy 2015-ben vagy 2016-ban a kínai kommunista párt bejelentette, hogy a következő 5 éves terv az már a mesterséges intelligenciára fog szólni, és 2030-ra világelsők lesznek ebben, és hát ezt kőkeményen hajtják végre. De Indiára is valami hasonló az igaz, azzal a különbsége, hogy bennük talán kevesebb az ilyen világhatalmi ambíció, de hogyha az ember azt nézi, hogy mondjuk számszakilag abban az 1,3 milliárdos populációban milyen mondjuk az IT mérnökök aránya, akik már évekkel ezelőtt átkezdték. Indiában? Indiában. Elkezdték magukat átképezni gépi tanulásra, mély tanulásra, stb. Annak érdekében, hogy mindenki menjen Amerikába ezzel a tudással, amikor csak tudott, vagy ránézünk arra, hogy mondjuk a mostani szilíciumvölgyi nagy cégeknek a vezérigazgatói hány százalékban indiai származásúak, az is egy elég jó impresszum tud lenni. Tehát igen, van egy éhes Ázsia, amelyik eszközt lát, a felemelkedés eszközét látja, és hogy is mondjam, azokat a skrupulusokat, amiket az európai vagy az amerikai ember, de különösen az európai ember nem tud elengedni, például az, hogy mennyire invázív, mennyire avatkozik be az életünkbe, mennyire könnyen engedjük meg azt, hogy az adatainkba belelássanak, vagy a privát szféránkba belelássanak, azok a skrupulusok sokkal gyengébben vannak meg ott. Nyugat-Európa pedig egy sajátos, ha úgy tetszik, kicsi enervált fázisát éli, amikor az emberek úgy gondolják, szerintem Nyugat-Európában, hogy még nem született meg nagyon az az új modell, az az új gazdasági modell, amikben ők hosszú távon komfortosnak érezik magukat, és valószínűleg ez egy ilyen naturális pszichológiai reakció arra, hogy nem érzem a munkámat minden körülmények között biztosítottnak. Igen ám, de mondjuk ezen állásvesztők eltartására már feltétlenül be kell vezetni valamiféle alapjövedelmet, gondolom én, hogy enyhíteni lehessen a mesterséges intelligencia nyomán előálló társadalmi feszültségeket. Egyáltalán ki fogja a fedezetét adni a nyilván dollármilliárdokban mérhető alapjövedelemnek? A legértelmesebb javaslat, amit erre láttam, hogy honnan jön ennek a fedezete, az alapvetően valamiféle extra profit adónak az egy verziója, ugyanis aránytalanul nagy jövedelem csoportosul ezeknek a cégeknek a kezébe, akik semmi más nem csinálnak, mint adatokat harácsolnak, vagy úgy mondanám, hogy az üzleti modellüknek a fundamentuma az, hogy adatokat halmoznak föl, ezekből az adatokból betanítanak mesterséges intelligencia modelleket, és ezzel újabb és újabb jövedelmet és adatokat generálnak. Tehát ezeknek a valamilyen szintű megadóztatásával vagy társadalmi újraosztásával foglalkoznak, de őszintén szólva, ha azt nézzük, hogy mi történik konkrétan ennek tekintetében, akkor azt tudom mondani, hogy Amerikában pár helyen, és ha jól tudom, Észak-Európában is pilotolnak, tehát kísérleti bevezetési fázisban egy-egy városra, falura, stb. Megpróbálják ezt, és nézik, hogy a társadalomnak mi a pszichológiai reakciója arra, hogy ő most innentől kap jövedelmet, vajon ellustul-e tőle, vajon elkezd-e vállalkozni, stb. Tehát ezek még mindenképpen ilyen korai fázisban vannak, és hasonlóképp ezek a fajta törvényjavaslatok, ezeknek bizony még át kell menni egy olyan világnak és olyan politikusoknak a gondolkodásán, ahol még azért nagyon-nagyon régi ipari forradalmi vagy posztindustriális gondolkodás van, ami még kőkeményen ideológia annak tekintetében, hogy aki nem keresett, az ne is egyék. Én attól félek, hogy végigömlik egy hullám fél év alatt, egy év alatt a világon, ami ne adj Isten vezethet tömeges elbocsátásokhoz, átstruktúrálásokhoz, stb.
és a politika csak azután kezd el ezzel foglalkozni, és akkor várhatóak ilyen radikális lépések, amikor hirtelen nem tudunk mást kitalálni. Holott ezt tudjuk, hogy valami ilyesmi lesz, már elég régóta tudjuk, ezzel preventív módon, preemptív módon el kellett volna kezdeni foglalkozni. A bevezetőben említett könyvük a mesterség és intelligencia megjelenése óta eltelt időben is, ugye rohamos volt a fejlődés a mesterséges intelligencia területén. Időközben például lezajlott egy Covid világjárvány, és több mint egy éve tart egy egyszerre hagyományos, ugyanakkor posztmodern háború is Ukrajnában. Milyen új eredményekről lehet beszámolni a mesterséges intelligencia területén, akár két esemény kapcsán is? Amikor a járvány lesújtott, akkor ugye én Kaliforniában voltam, és amikor az első lezárásokat bejelentették, akkor fölhívott az akkori szerzőtársam, hogy ő most összeránt egy világszintű grémiumot AI szakértőkből, tehát, MI és innovációs szakértőkből, a legnagyobb cégektől és az amerikai szövetségi kormányból. Egy hónapon keresztül üléseztünk éjjel-nappal, és a cél az volt, hogy a világ kormányainak az asztalára letegyünk egy olyan tanulmányt az első napokban, amik azt vizsgálják, hogy technológiai megoldásokkal, különösen mesterséges intelligenciával mit lehetne csinálni a COVID ellen. Ezeknek egy része megvalósult, vagy mondjuk úgy, hogy jól indult, tehát hatalmas adatcserék indultak meg, az Apple és a Google örök nagy vetétársak összefogtak azért, hogy az első ilyen kontaktus elemzési applikációt megcsinálják, ami tulajdonképpen azt méri, hogy hogy lehetünk-e covidos beteg közelében, és akkor nekünk el kell menni lejelentkezni és tesztelni, és a többi. Tehát voltak biztató jelek a legelején. Úgy tudom, hogy a gyógyszerfejlesztésben, tehát a vakcinafejlesztésben is komoly eredményei voltak a mesterséges intelligenciának, de mégsem tudott annyira kiteljesedni, mint amennyire azt vártunk. Tehát ez a Covidról. Az orosz-ukrán háború tekintetében ott vagyunk, hogy tudjuk azt, hogy számtalan esetben használnak mesterséges intelligencia alkalmazási területeket a háborúban. Hogy más nem mondjak, az első puskalövés az a kibertérben történt. Tehát az oroszok pár órával azelőtt, hogy lerohanták volna Ukrajnát, egy nagyon masszív kibertámadást indítottak Ukrajna ellen, amit egyébként az amerikai nyugati parton észleltek legelőször, tehát a teljes kormányzati és elektromos víz, stb. Infrastruktúrát akarták gyakorlatilag egy nagy csapással levinni. Azért észlelték ezt a nyugati parton, mert szerencsére egy héttel azelőtt az ukrán kormány a teljes szerverparkját átköltöztette a Microsoftnak a felhő szerverparkjába. Hogy példákat mondjak, az ukrán oldalon nagyon erősen látszik egy amerikai cégnek, a Palantirnak a támogatása, ami gyakorlatilag precíziós EMI megoldásokat adott le nekik, ami képes műholdas és social media és egyéb jelek alapján, adattömegek alapján nagyon-nagyon precíziós csapásméréseket csinálni, amivel az oroszok nem rendelkeznek. Tehát, sokkal... Ez már mesterséges intelligencia. Ez már teljesen az. Amit még kevésbé látunk, ugye, hogy a drónháború az már kiteljesedett, de nem nagyon láttunk még autonóm drónokat az orosz-ukrán konfliktusban a harctéren, ami azt jelenti, hogy autonóm módon hoz döntést a drón arról, hogy kit kell lelőni. Tehát már nincs szüksége távvezérlésre. Nincs szüksége távvezérlésre, megadják azt, hogy milyen egyenruhára, vagy milyen hőképre lőjön, és arra lő. Ez egy nagyon nagy baj egyébként a világban. Mindenki egy hatalmas versenyelőst, hadszintéri versenyelőnyt lát a mesterséges intelligenciában, és ez már nagyon nehezen tuszkolható vissza a palackba. De az itt is úgy van, mint általában mindenben, hogy a mesterséges intelligencia első érvényesülési területe a hadászat, a hadipar? Igen, ezt egyértelműen megállapíthatjuk. De én például olvastam az egészségügyel kapcsolatban is, például azt, hogy állítólag már ma folynak a mesterséges intelligencia által megtalált bizonyos hatóanyagok klinikai tesztjei, de gyorsaságban és pontosságban is az MI veri a képi diagnosztikában a világ legjobb radiológusait. Aztán párnapos hír, hogy talán a Torontói Egyetem és egy biotechnológiai cég együttműködésével a mesterséges intelligencia kifejlesztett egy olyan új gyógyszert, ami legalábbis az előjelek szerint kezelni tud majd egy agresszív ráktípust, ha jól emlékszem, a HCC nevű daganatos betegséget, ami évente a világban mintegy 700 000 ember halálát okozza. Tehát az egészségügy mindenképpen ott az első között lesz, amely érdemileg is alkalmazni tudja a mesterséges intelligenciát, ugye? Én nagyon-nagyon lelkes vagyok attól, amit az egészségügyben képes létrehozni az EMI. Először is azt, ami
amit úgy hívnak, hogy precíziós gyógyítás, tehát hogy személyre szabott gyógyítás. Azt szerintem sokan tudják, hogy a nagy gyógyszergyárak a világban arra vannak incentiválva, hogy a nagy és elterjedt betegségekre fókuszáljanak, és egyre kevésbé azokra, amik kisebb csoportokat érintenek, a kutatásfejlesztési folyamat drágasága és engedélyeztetési járásaimat. Ez szerintem nagyon-nagyon meg fog szűnni akkor, amikor az új gyógyszereket már mesterséges intelligencia találja ki. Aztán a makró szinten, tehát a kutatói világban szerintem a legnagyobb tudományos áttörés az tavaly tavasz környékén volt a Google-nek az AlphaFold nevezetű megoldása, amelyik tulajdonképpen a proteinláncoknak a modellezését forradalmasította egy olyan eljárásban, ami több száz év lett volna tudósoknak, amihez már több százezer kutató fért hozzá és építette be a kutatásaiba. De magát, hogyha azt nézzük, hogy a beteg-orvos kapcsolatot is hogyan tudja forradalmasítani, simán levesz az agyon terhelt orvosoknak a válláról egy csomó lehetőséget az, hogy amikor mondjuk fölébredek és náthás vagyok, akkor nem az orvostól kérek időpontot, hogy bemenjek és megkérdezzem, hanem egy mesterséges intelligencia asszisztens el tudja dönteni, hogy a problémám olyan súlyos, hogy az orvos elé kell, hogy menjek, vagy pedig fölír nekem egy gyógyszert, és azt mondja, hogy menjek inkább a gyógyszertárba vele. De azért azt már is felvetik, hogy mennyire szabad a mesterséges intelligencia találmányait, eljárásait kizárólagosnak tekinteni, illetve mennyiben csak másodvéleményként figyelembe venni, és az orvos megállapításaival, mint egy összevetni a robot meglátásait, és ha eltérés mutatkozik mondjuk a kettő között, akkor meg kell nézni, hogy mennyire helytállóak a program következtetései. Ez teljesen így van, tehát pontosan azért, mert még hibáznak ezek az algoritmusok. Én is úgy gondolom, hogy a helyes megközelítés a jelen pillanatban ez a másodvélemény elsősorban. Egyáltalán a fejlődésnek nem lehet belátni azt a fokát, amikor már az orvos véleménye teljesen mellőzhetővé, tehát kiiktathatóvá válik? Ezek a fajta hibázási százalékok még nem eliminálhatók jó pár évig, tehát az orvosoknak, ha úgy tetszik, az állása biztosítva van, és erre is lehet úgy tekinteni, hogy sokkal több beteggel fog tudni foglalkozni, mert egy jelentős részét leveszi a válláról a diagnosztikában és az MI. De egyébként a legérdekesebb kérdés, mert mondta a radiológiát, ez volt az egyik első terület, amit elkezdtek vizsgálni talán 2017-től fölfelé masszívan. Az jött ki ebből a kutatásból, hogy a legjobb radiológusoknál külön az MI talán 1% ponttal jobb, de a lehető legjobb eredményt az orvos és a gép együtt dolgozásával lehet csinálni. És tulajdonképpen a legtöbb orvosi területen úgy gondolom, hogy ez meg fog maradni, hogy a legnagyobb hatékonyság az, amikor az orvos, ha úgy tetszik, a saját asszisztensének tekinti ezt a történetet, és az ő véleményét, ha úgy tetszik, magát ellenőrizteti azzal, hogy úristen, ezt is megnéztem-e például. Arról mit lehet tudni, hogy ez idő szerint a világban körülbelül mennyi pénzt fektetnek a mesterséges intelligencia fejlesztésekbe a technológiai cégek? Hát ezt sosem fogják bevallani, de szerintem sok $100 milliárd rúg a tétel. Pár hónappal ezelőtt említettük ezt a ChatGPT sztorit, amikor elkezdtek égni az OpenAI-nak a szerverei, mert mindenki ezt akarta, 100 millió ember, akkor a Microsoft csak abban a pillanatban $10 milliárd töltött bele az OpenAI-ban azért, hogy ez... Az OpenAI manapság már $29 milliárd van fölértékelve, ugye? Így van, pontosan, és ez még a $10 milliárd benyomása előtt volt ez az értékelés. Arról van valamiféle becslés vagy adat, hogy a világban ebben a pillanatban a mesterséges intelligencia fejlesztésével hány cég foglalkozik? Ha megnézi azt, hogy kik a mondjuk 12-15 vezető technológiai vállalat a világban, amiknek a nevét általában, a legtöbbnek a nevét már mindenki ismeri vagy hallotta, azok totálisan majdnem, hogy egybeesnek a vezető EMI vállalatokkal, tehát mindegyiknek nagyon-nagyon robusztus EMI programjai vannak. És tehát a Google, Microsoft, Apple. Pontosan. Facebook, illetőleg Meta, most már Salesforce, IBM, tehát ezek azok a játékosok, akiket már évtizedek óta ismerünk, és ők ha úgy tetszik, majdnem, hogy behozhatatlan előnyre is tettek szert, pontosan amiatt, mert az előbb felsorolt összetevőknek a kritikus tömege, az csak náluk van meg ilyen koncentrációban. Tehát nehéz manapság kicsi EMI startupnak lenni, aki majd lenyomja a nagyokat. Na de ez az OpenAI például hogyan tudott akkor beférkőzni, vagy ez csak egy alvállalkozó, úgy kell rá tekinteni? Ó, hát az egy gyönyörű történet, Sándor. Az OpenAI-t ugyanis Elon Musk és barátai alapították 2015-16-ban talán, hogyha jól emlékszem. És akkor még ez egy non-profit szervezet volt, bármennyire is távolinak tűnjön ez,
ami pontosan az emberiség üdvét szolgáló általános mesterséges intelligencia megteremtését tűzte ki. Ez egy szép nemes célja volt? Nagyon szép nemes célja volt, és hál' Istennek investáltak bele annyit, hogy egy nagyon masszív tudós tímet tudtak magukhoz csábítani. Aztán múltak a napok, elfogyott a pénz, és kellett valaki, aki besegít. És akkor a Microsoft találkozott először még $1 milliárd investícióval ebbe az akkor még alapítványi formában működő non-profitba, de az volt a kritérium, hogy hozzanak létre egy for-profit ágat is. Akkor még fej mellett mentek ezek a dolgok. Tehát olyan üzletágat, ami már termeli a profitot. Egész pontosan, és kizárólagos partnere a Microsoftnak abban, hogy azok, amik termékesíthetők abból, amit csinálnak, azokat a Microsoft legyen képes. Magyarán elkezdte jobban és jobban magához kötni ezt a társaságot, és hát emiatt egy nagyon látványos metamorfózison ment keresztül, amiért mondjuk az elmúlt hét az pont erről szólt, a GPT-4-esnek a kijöveteléről, és most már mindenki azt mondja, hogy az OpenAI, mint kifejezés, az nagyon-nagyon nem helytálló már, tehát hogy ezt a brandet már nem illene használni akkor, amikor már ennyire egyistálóban vagyunk. Magyarul tehát a Microsofté ez. Így van, és amikor alapvetően csak a termékesítésről szól minden. Tehát ez egy non-profitnak a tündöklése és bukása, ha úgy tetszik, egy fantasztikusan föltőkésített céggé. Más területekről is beszélve egy kicsit, mert nagyon érdekes, hogy mondjam, lavírozni, hogy mi mindenre is alkalmas lesz ez a mesterséges intelligencia, vagy már is alkalmas. Például egy következő pénzügyi válság is elkerülhető lesz az EMI segítségével, vagy épp ellenkezőleg mondjuk a mesterséges intelligencia fogja előidézni azzal, hogy algoritmusok döntenek a legtöbb pénzpiaci műveletről. Európában és Amerikában is ugyan titkolják még a pénzpiaci szereplők, hogy mekkora volumene az algoritmusos kereskedésnek, de ma már egyre kevesebb azoknak a döntéseknek a száma, amelyeket húsvér tréderek, illetve brókerek hoznak, ugye? Hát ez nagyon így van. Ha jól használjuk, akkor az első megoldásnak jó esélye van. Hasonlóképpen, ahogy mondjuk földrengéseket képes előjelezni olyan jelzések észlelésével, amire az ember nem képes. Már ilyen is van? Szintetizál, persze. Tehát Amerikában, Kaliforniában arra már nagyon szofisztikált rendszerek vannak, amik észlelik ezeket, és egy app segítségével mindenkinek a telefonjára elküldik, hogy akkor ez várható ekkor és ekkor. De ezek milyen bizonyossággal tudják megjósolni? Törökországban miért nem alkalmazták most legutóbb, amikor több 10 000 ember esett ennek áldozatául? Nagyon jó kérdés, nem tudom. De hogy ezt lehetett volna már, tehát rendelkezésre Én úgy gondolom, áll? a technológia az rendelkezésre áll, hogy viszonylag pontos előrejelzéseket adjon. De szóval visszatérve a pénzpiacokra, csak azt szeretném mondani, hogy az elmúlt pár évben azért arra is volt példa erre az ellenkezőre, hogy egy mesterséges intelligencia kereskedőrendszer bankközi piacon elmért egy nullát, és abból lett egy nagyon-nagyon csúnya félnap a tőzsdéken. Tehát ez is probléma, hogy mondjuk hibás jelzést vagy hibás riasztást ad le, és akkor az végigzúdul a világon embereken és robotokon, és minél több robot lesz, annál könnyebb lesz a robotokon keresztül végigzúdulnia. A most belátható következő szint, ahogy ennek utána olvastam, az úgynevezett mesterséges szuperintelligencia, ugye? Miben lesz azonos, és miben múlhatja felül már a mi emberi képességeinket is ez? Ha elérjük az általános emberi intelligencia szintjét gépiben, akkor az önreplikációs és öntanuló és öntudatra ébredés 3-as egyben állása, vagy együttállása elhozza azt a korszakot, hogy 2 perc alatt szuperintelligenciával nézünk szembe, az meg pedig a Skynet és az összes bűntársa, akit a Hollywood leöntött a torkunkon évtizedekkel ezelőtt. Szerintem senki nem számol a komoly EMI kutatók közül azzal, hogy ez 100%-osan meg fog egyezni, 100%-osan fogja érteni, és akarja majd követni azokat az emberi objektívákat, amiket adnak neki. Magyarul kicsúszik az ember irányítása alól? Egész pontosan. Igen. Tehát, hogy egyrészt az autonómia, ami a 100%-os autonómia és öntudatra ébredés az egyik előfeltétel annak, hogy szuperintelligenciának hívjuk. Másrésztről meg igen, ez a kulcs probléma, amit a mi szakmánkban úgy hívnak, hogy alignment, ami magyarra valahogy úgy fordítható, hogy igazodás az emberi szándékhoz. Tehát, hogy ha vagy nem tudja igazodni a szándékhoz, mert nem érti azt sem, hogy szándék, ugye ez a mostani szint, ahol tartunk, nem tudja értelmezni azt, hogy mi volt a valódi szándéka ennek. Tehát, hogyha mondjuk azt mondjuk neki, hogy gyűjtsék gémkapcsot, akkor lehet, hogy az egész világot inkább gémkapocsá változtatja, és ezzel úgy gondolt, hogy megoldja ezt a feladatot. Tehát van egy ilyen nem tudja értelmezni szakasz, meg van egy olyan, hogy autonómia nem akarja értelmezni azt, mert ő valami mást akar.
de ehhez már azért jóval magasabb szintek szükségesek, mint ahol ma tartunk. Ez hány év? Ez nem egy lineáris folyamat, ami oda vezet, semmi automatizmus nincsen benne, és azt sem tudjuk kiszámítani, hogy mikor jönnek a következő exponenciális bakugrások technológiailag, ami miatt ez megoldható. Tehát, hogyha engem megkérdez tavaly október 31-én, hogy mikor lesz egy olyan nyelvi modell, amit 100 millió ember használ, akkor azt mondom, hogy évek múltán. Aztán másnap kín volt a ChatGPT. Ezeket borzasztóan nehéz megjósolni előre, és úgy mondtam volna ezt, hogy tisztában vagyok azzal, hogy milyen cégek, milyen nagy nyelvi modelleket fejlesztettek az elmúlt években, de azt, hogy ez ilyen gyorsan bejön a világba, azt senki nem gondolta. Mindent összegezve a fejlesztők ambíciója nyilván az, hogy létrehozzanak egy a szellemi működés tökéletesen leképező, gondolkodó, tanuló, önfejlesztő és probléma megoldó mechanizmust. Igen, ám csak, hogy a biológia, az orvostudomány még ma is igen messze áll attól, hogy pontosan feltérképezze a szellemi folyamatok biológiai aspektusát, gondoljunk csak mondjuk az agy feltérképezésének meg annyi hiátusára, amit jelen időben kell még mondanunk. Ezért aztán nem túl nagyra törő egyben veszélyes szándék, hogy ennek mesterséges másolásával, ahogy ön mondja, replikálásával próbálkoznak? Minden olyan, agyhoz köthető folyamat, amit a jelen pillanatban használunk emire, az alapvetően fals. Az alapvetően marketing. Tehát nagyon-nagyon leegyszerűsített leképezése az emberi gondolkodásnak. Tulajdonképpen még azt is kimerném mondani, hogy nagyon-nagyon idegen ahhoz képest, ahogy az emberi agy működik. Mégis a végeredmény, amit látunk, és csak azt látjuk, nem látjuk, hogy mi történik belül az agyban, az impresszív tud lenni. Akkor kérdezek valami mást. Nem paradox maga a helyzet is, hogy a próbálkozások a mesterséges intelligencia létrehozására ugye alapvetően matematikai algoritmusokkal folytak, mintha a gondolkodás, a probléma megoldás, a tanulás, az alkotás biológiai folyamatai matematikai képletekkel tökéletesen leképezhetők lennének. Ebben a szakma meg van osztva. Tehát ismerek olyan kiváló EMI szakértőt a Google-nél, aki azt mondja, hogy már pedig a matematika mindent értelmezni lesz képes. Én ebben nem teljesen hiszek, tehát én ennél egy kicsit romantikusabb alkat vagyok, hogy hiszek ilyesmikben, hogy lélek, meg hasonló. De úgy gondolom, hogy talán egy jó példát hozok a nyelvi modellek oldaláról. Tehát ha egy nyelvi modellel beszélgetünk, akkor úgy gondoljuk, hogy megtanulta a nyelvet. És de egy matematikai algoritmus mentén. A nyelvnek a matematikáját tanulta meg, tulajdonképpen ez a lényeg. Nem beszéli azt a nyelvet, nem érti azt a nyelvet, hanem a nyelvnek a matematikáját tudja követni, azt, hogy milyen szó következik miután, mi egy nyelvnek a rendszere, a grammatikája. Tehát minden, ami, ha úgy tetszik, matematikával konvertálható, azt jól tudja csinálni. De erre mondom én, hogy a gondolkodás, hol van ebből, hol van a probléma megoldás, a tanulás, az alkotás, biológiai folyamatai, amelyek a matematikai képletekkel tökéletesen, természetesen nem leírhatók. Én is egyetértek önnel, Sándor, ebben, aztán mindenki most ott van, hogy elég hasznos-e már kérdést teszik föl sokkal inkább annak tekintetében, hogy ez most jó-e, mint azt, hogy vajon emberre legyen értékű-e, vagy hasonlóképpen működik-e, mint az ember. Ön ugye minden bizonnyal közelebbről is ismeri a mesterséges intelligencia fejlesztésén dolgozókat. Vannak köztük számítógépes, programozási vagy technikai szakembereken kívül más területekről is bevont hozzáértők? Vagy kifejezetten ez egy nagyon szűk és speciális terület, és csak ezeket igényli? Már évekkel ezelőtt is az volt a meghatározó trend, hogy a vezető mesterséges intelligencia fejlesztők és szakértők biztos, hogy rendelkeztek valamely komputertudományi háttér PhD-vel, de általában legalább még egyel, ami lehet lingvisztika, lehet pszichológia, lehet egy csomó minden. Tehát a legnagyobbak olyanok voltak, például az egyik nagy kedvencem a Stuart Russell professzor a Berkeley-n. Ő egy komputertudós professzor, és amellett pedig idegsebész egy másik egyetemen, tehát idegsebészet professzor. Az elmúlt 10 év már mindenképpen ezekről a multidisziplináris emberekről szólt, és hogyha egy kicsit tovább terjeszkedünk azon, hogy kik a vezető elmék, azért azt látom, hogy minden nagy laborban, legyen az vállalati vagy akadémiai labor, de különösen vállalati labor, borzasztóan kezdtek el arra figyelni, hogy más diszciplináknak a képviselőit is berakják a fejlesztő. Tehát magyarul ez egy interdisziplináris
morális, azaz több tudomány együttműködésével megvalósuló kutatás, már ami a mesterséges intelligencia fejlesztés illeti. De ami engem inkább érdekel, hogy az ezzel foglalkozó nyilván kitűnő elmék számára jelent ez etikai, morális dilemmát, de kihívást is, hogy teremtményeik, tehát a mesterséges intelligencia produkciói milyen hatással lehetnek az egyes emberekre, és akár az emberek sokaságára. A szándék nagyon sok vállalatban ott van, de most a jelen pillanatban inkább azt láttam, hogy ez a fegyverkezési versenyhangulat uralkodik a nagy tech platformok között. Azaz az üzleti szempontok mindenek fölötti hatása. És nem csak üzleti, hanem az, hogy nyomjuk le a konkurenciát, magyarán legyünk gyorsabbak, mint a konkurencia, és aki ebben közben mer szólni, annak rossz vége lesz. Én elmondom, hogy közelebbről mire gondoltam. Az elektronika korának műszaki és üzleti úttörői, mondjuk Bill Gates, Steve Jobs, és még hosszan lehet sorolni ezt a névsort, egy olyan politikai és társadalmi környezetben kezdték meg tevékenységüket, és lettek már a társadalom és politika befolyásoló hatalmi tényezőkké, amikor az volt a vezéreszme, hogy a piac önszabályozása minden problémát megold. Lehet-e, kérdezem, szabad-e a mesterséges intelligenciát pusztán piaci, azaz értékesíthetőségi, nyereségi szempontok figyelembevételével fejleszteni? Hatalmas átrendeződések voltak ezeknek a nagyvállalatoknak a menedzsmentjében, és az elmúlt 6-8-10 év az alapvetően egy kulturális változást is létrehozott ezeknél a cégeknél, ami nekem nem azt jelenti, hogy átfordultak maguknak az inverzébe, hiszen tényleg az eszenciájuk a mai napig az egy profit maximalizálási szervezet, de úgy gondolom, hogy elkezdtek más szempontokat is komolyan figyelembe venni, pontosan egy olyan változó társadalomban és fogyasztói rétegben, ahol mondjuk az adattudatosság már sokkal radikálisabban jelentkezik, vagy mondjuk, hogy megint mondjak egy friss számot, abból a kutatásból, amit már ön is idézett, és pont Magyarországra néztem meg a napokban, hogy a technológiában magában 50% körüli ember bízik meg, de amikor azt kérdezik, hogy azokban a cégekben megbízik-e, akik EMI cégek, akkor már lemegyünk 32%-ra. Tehát van egy ilyen bizalom hiány alapvetően. Erre mi a magyarázata? Az EMI-nek az első hulláma az valahogy úgy csapódott le az embereknek a fejébe, hogy volt jó pár év, amikor a Terminátor és gyilkos robotok jöttek a médiából, és akkor az volt az interpretációs keret. A második hullám az arról szólt, hogy tudjuk, hogy a telefonunkon és az általunk használt szolgáltatásokban megvan az EMI, de nem tudunk vele mit kezdeni. Történik velünk, ha úgy tetszik. Nem vagyunk kezdeményezők. És azt gondolom, hogy a generatív mesterséges intelligenciával, tehát az elmúlt pár hónappal ez át fog íródni legalábbis valamelyes mértékben, amikor mindenki a személyes tapasztalását hozza be a történetbe, és nem csak a személyességet, hanem azt, hogy kezdeményezője voltam egy alkotásnak tűnő folyamatnak. Irattam vele cikket, interjú kérdéseket, stb. Teljesen megváltoztatja az egyenletet és a hozzáállásunkat. Ön szerint kinek lenne a dolga a mesterséges intelligencia felvetette etikai és morális problémák számbavétele, az eddigi domináló gazdasági és értékesítési szempontok felülvizsgálata? Van egy egyre szélesedő koalíció, és egy belátás a nagyvállalatoknál és a kormányzatokban is, hogy ez valami olyan, amivel sürgősen kezdeni kell valamit, mert ez egy nagyon-nagyon mélyen benyomuló erő az életünkbe. Amit én nagyon-nagyon hiányolok a jelen pillanatban, az a nagyon erős civil szektor és nagyon erős társadalmi mozgalmak, amelyek megtámadnak egy-egy ilyen kritikus alterületet, mint amiket idéztünk, hogy például megfigyelés, totális megfigyelés, vagy a munka világának átalakulása, és kőkeményen kikövetelik a nagyobb sebességre kapcsolást ennek tekintetében. Tehát ez nekem borzasztóan hiányzik. Tehát kevés az olyan civil mozgalom, kevés az olyan civil kezdeményezés, amely az államokat arra kényszeríteni, hogy ezt sokkal szigorúbban kezelje törvényhozási szinten? Jelenleg igen, én úgy gondolom. És azt is látom, hogy ahány ország annyiféle utat választ. Kína az egyértelműen ambíciót lát benne, és teljes társadalmi terítést, ha úgy tetszik, egy megfigyelés alapú társadalmi operációs rendszert épített és épít. Az Európai Unió az zárja kapait, és azt mondja, hogy nagyon-nagyon kemény követelménynek kell megfelelni annak, aki európai piacon EMI szoftvereket akar értékesíteni. De legalább Európa figyelemmel követi ezt, és akár már mondjuk a jogalkotás szintjén is kezeli ezt a problémát, nem? Abszolút, csak 2019-ben kezdték.
és ez jelentős mértékben lassú. Tehát már, hogyha ez kijön 2019-ben, akkor már egész jól állnánk, de még mindig nem jött ki. Ebben az évben fog megjelenni valamikor, én abban nagyon-nagyon biztos vagyok. Európában. És ami Amerikát illeti? Az amerikai kormányzatnak sokáig gyakorlatilag pártpolitikától függetlenül, de Trump alatt biztosan az volt a véleménye, hogy ezzel a kérdéssel nem igazán kell nagyon foglalkoznunk, amíg az amerikai tech platformok elsősége az EMI fejlesztésében biztosított. Tehát amíg Kína nem jön föl fejfej mellett a Facebook, meg a Google, meg a Microsoft mellé, addig nekünk olyan sok dolgunk nincsen ezzel a dologgal. A Biden adminisztráció alatt szerintem az változott, hogy elkezdett egy úgynevezett Bill of Rights kifejlesztésre kerülni, ami tulajdonképpen egy ilyen majdnem alkotmány szintű jogszabály. Ezzel csak annyit akarok mondani, hogy Washington már azt fölismerte, hogy ezt valamilyen nagyon-nagyon magas rangú jogszabályban kell azokat az elveket rögzíteni, hogy a mesterséges intelligencia mit nem csinálhat, és hogy védjük meg az alapvető jogokat és az emberi jogokat ennek tekintetében. Egyébként az EU-nak is a vonatkozó szabályozása is kevéssé technológia fókuszú, és sokkal inkább emberi jog vagy alapjog védő szemszögű. Még Amerikáról akartam 2 mondatot mondani, hogy ott nagyon érdekes, hogy emiatt az állóháború miatt, amit a demokraták meg a republikánusok folytatnak a törvényhozásban, pár progresszívnek tekinthető állam és város már nagyokat lépett magától. Ilyen San Francisco, ahol mondjuk be vannak tiltva a köztéri EMI alapú megfigyelések. New York állam, az pedig azért érdekes, mert ők pont ezt a munkaerőpiaci vonatkozást ismerték fel gyorsan, tehát most idén márciustól ebben a hónapban kötelezővé válik minden cégnek nagyon erősen bevizsgáltatnia előzetesen, és auditáltatni, és monitoroztatni folyamatosan azokat a mesterséges intelligencia rendszereket, amik emberek álláshoz jutásáról döntenek. Hiszen etnikai csoportok, nemek, stb. Hátrányos helyzetben kerülhetnek, amikor egy-egy mesterséges intelligencia dönt róluk. A mesterséges intelligencia ilyen értelemben részrehajló? Ha mondhatok erre 1-2 példát, az egyik nagy kedvencem az talán 3 éve volt, hogy az Amazon, ami ugye szintén az egyik legmeghatározóbb technológiai nagyvállalat, kifejlesztett egy belső HR rendszert, amivel fölveszi az új alkalmazottakat. És ennek a mesterséges intelligenciák tulajdonképpen annyi dolga volt, hogy beérkezik minden állásra 50 000 önéletrajz, és rangsorolja a felső 5-öt, akik jó lesznek. Kitették, hál' Istennek csak belső használatra, és 2 hét múlva jöttek rá, hogy nagyon-nagyon gyanús dolgokat produkál ez az EMI, rosszul lett kalibrálva, mert az első 2 hét tapasztalatai alapján a takarítónői állásra és fehér férfi programozót kívánt fölvenni, hiszen azt a következtetést vonta le más adatokból, amiket beletápláltak, hogy ez a mi legjobb munkaerő típusunk, ergo minden állásra ő lesz a legjobb. Vagy még egy sokkal radikálisabbat szoktam mondani, mondjuk még ez egy korábbi szakaszú 4-5 évvel ezelőtti történet, amikor az első ilyen gépi látás modelleket tesztelték komolyabban, ott bizony nem figyeltek arra, hogy amikor betanították adatokkal, akkor kellő mennyiségű feketebőrű ember legyen a rendszerben, és ezért nagyon magabiztosan a rendszer az amerikai kongresszus feketebőrű tagjait bűnözőként azonosította abból a bűnözői adatbázisból, amihez szintén hozzáfér. Szóval ez Amerikában el tudja képzelni, Sándor, mekkora probléma. Az állami szintű szabályozást az imént azért is hoztam szóba, mert léteznek a világban nem is kevesen autoriter kormányok is, amelyek kezében a mesterséges intelligencia szabályozása veszélyes visszaélési eszköz lehet. Az EMI-t például ön is említette már, a kínai politikai vezetés ugye már is megfigyelésekre használja. Voltaképpen sok ilyen országban a Facebook az egyetlen nagy csatorna, ahol az ellenzéki pártok vagy a független média eljuthat a polgárokhoz, pont a Facebook segítségével, és bármilyen is lett a Facebook moderáló algoritmusa, olyan mesterséges intelligencia eszközök kerülnek pillanatokon belül a piacra, amelyekkel nem fogja tudni tartani, legalábbis azt gondolom a lépés, például a Facebook moderáló algoritmusa sem. Vagy itt vannak ugye a deepfake-ek, a mesterséges intelligenciával hamisított videók, amelyek mostanában fognak beindulni. Ezek segítségével
hát voltaképpen órák alatt át lehet vágni majd akár egy teljes országot egy meghamisított, a valódira egyébként megtévesztésig hasonlító politikus nyilatkozatával. Egy ilyen kaotikus helyzetből, amelyet kétségtelenül ez a bizonyos mesterséges intelligencia idéz elő, mi lesz a megoldás? A könyvünkben már évekkel ezelőtt meghallgattuk a vészharangot a deepfake-ek kapcsán. Tehát ez már akkor probléma volt, amikor ezt leírtuk 2020-ban. Csak azok kedvére nem tudják, mi a deepfake, ugye az, hogy veszek egy hangmintát, meg egy képmintát önről, és voltaképpen olyan nyilatkozatot szabok önre, amilyet éppen akarok, annélkül, hogy ön részt vett volna abban az interjúban. Egész pontosan. Egész pontosan így van. Tehát mi egy fiktív helyzetet vázoltunk föl, érdekes módon csak az országot nem találtuk el jól, de az összes többit igen, tehát mi nem Ukrajnát néztük ki, hanem a Baltikumot, ahol ezek megtörténhetnek, de az agresszor az ugyanaz volt, és a módszerek is nagyon-nagyon hasonlók, amikor egy invázió megindul. Ott például egy deepfake videóval próbálták a miniszterelnököt a mi fikciónkban egy pedofil ügybe belekeverni, és mire lelőtték volna ezt a deepfake-et, addigra már látta több millió ember, és elbizonytalanodott az ország a jövőjét illetően. Mit akarok ezzel mondani, és aztán mehetünk Kínára is egy kicsit, csak most a deepfake-eknél időzzünk el egy pillanatra. Technológiailag egyre jobb és jobb lesz ez. Hogyha úgy tetszik, semmiféle szaktudás nélkül ma már bárki le tud tölteni olyan programokat, amivel deepfake videókat tud generálni. Semmi nem kell hozzá. Ez az egyik probléma. Már ma is olyan szinten van ez, hogy akár tökéletes megtévesztésre alkalmas lehet? Nem tökéletesre, de valami miatt hajlamosak vagyunk elnézőek lenni annak tekintetében, hogy mennyire meggyőző ez a videó. Különösen akkor, hogyha valami olyan nézetrendszer támogat, amiben hiszünk. Megdöbbentő adatok vannak abban, hogy hányan osztanak tovább úgy egy deepfake videót, amikor vagy nem tudom, hogy igaz-e, vagy kifejezetten láttam, hogy nem igaz, de odasújt az én ellenfelemnek és ellenségemnek, és azért inkább továbbosztom. Ez megdöbbentő, tehát ezek ilyen 40% körüli arányok. De a technológia annyit ugrott a jelen pillanatban, hogy mondjuk más nem mondjak, a Microsoftnál van most egy olyan technológia, még 3 másodperc audiót követel meg öntől vagy tőlem, és az alapján tud egy rendkívül meggyőző szöveget a szánkba tenni. Úgy adok 3 másodpercnyi hangot, igen. És az alapján... Friderikus Sándor hangján szól, minden nyelven. És bármilyen szöveget a számban, vagy hangomra bármilyen szöveget, bármilyen nyelven. Tehát ezek már nagyon-nagyon veszélyes szintek, és erre egyébként már nagy csalások is volt, nem nagy, szerencsére még nem nagy, de Amerikában például volt egy ilyen csalás, hogy csörög a telefon a pénzügyi igazgatónál egy vállalatnál, a vezérigazgató szól bele, Bill, légy szíves, utalj el $500,000 erre és erre a számlára. Igenis, főnök úr, elutalta, és aztán kiderült, hogy ez egy ilyen audio deepfake volt, amivel sikerült teljesen imitálni a vezérigazgatónak a hangját. Na mit akarok ezzel nem mit lehet tenni? Én nem attól félek, hogy a mostani kereskedelmi modellek, a ChatGPT, meg ezeket fogják erre használni. Az sem teljesen kizárt, de kevéssé valószínű, mert ott nagy vállalatok ülnek mögötte, akiknek az életük forog kockán, hogyha egy ilyen történet van, hanem ezeknek a klónjai. Tehát ezek a klónok agresszor államoknak a kezébe, vagy lator államoknak a kezébe kötve brutális szintre képesek a dezinformációt emelni. Illetve egy valami még eszembe jutott, de nem tudom, hogy ez a fantázia világából átemelhető a valóságba, hogy lehet-e készíteni mesterséges intelligenciát, kordában tartó és etikusan eljáró mesterséges intelligenciát. Tehát magyarul a mesterséges intelligencia hozza létre ezt a bizonyos határvonalat, és ő tartja kézben azt, hogy az egyéb mesterséges intelligenciák ne tudják őt túllépni. Vannak cégek és startupok, akik ilyesmin dolgoznak. A tipikusabb a jelen pillanatban még az, hogy ezeket az etikus biztonsági rácsokat még az a cég teszi rá az algoritmusra, aki ezt fejlesztette. És aztán persze mindenki, aki a kutatóktól a kiberbűnözőkig, mindenki azon fondorkodik, és egyébként a legutóbb kijött modellek tekintetében is ez az igaz, hogy ezeket megtörje. Ha úgy tetszik, be tudjon hatolni azon védvonalak mögé, azon etikus védvonalak mögött, és etikátlan magatartásra tudja készíteni a gépet. Tehát ez most szintén egy macskaegér harc, mert nem tudjuk, hogy ezek közül mennyi a jó szándékú kutató, aki csak azt akarja bebizonyítani, hogy sebezhető ez a rendszer, és mennyi a kiberbűnöző, aki már klónozza a rendszert, és röhög a markába.
Szóval elhallgatva önt és a lehetséges kockázatokat nézve, az jut az ember eszébe, hogy a technikai fejlődés majdani csúcs teljesítménye, tehát a mesterséges intelligencia nem idő előtt áll az emberiség rendelkezésére. A nemzeti, tehát regionális érdekek, látjuk napjainkban is, hogy háborúkban nyilvánulnak meg, ezek pedig kevés esélyt jelenthetnek egy közösen, tehát minden ország által vállalt szabályozásra. És akkor csak még ezt a regionális kérdést érintettem, de azon belül, ami még történhet, az olyan szinten kaotikus, hogy nem haladja meg ez az emberiség pillanatnyi fejlettségi szintjét. Annak az esélye, hogy létrejön egy olyan egyezmény, amit mindenki aláír az ENSZ-ben, általános mesterséges intelligencia, stb., az realisztikus, hogy utána ennek milyen következménye van, abban erős szkepszis van bennem. Ez azért is fontos, mert azért a legnagyobb vetélkedő hatalmak most a világban jó fiút játszanak. Ha már Kínáról kérdezett az előbb, akkor Kína befelé csinálja ezt a totális megfigyelési rendszert, autonóm drónokat fejleszt, stb., de kifelé a mosolydiplomácia van, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden olyan egyezményt és deklarációt alá szoktak írni, ami az etikus és felelősségteljes mesterséges intelligenciáról szól. Ha a tágabb kérdésére koncentrálok, hogy készen állunk-e, akkor azt mondanám, hogy a legnagyobb problémánk a jelen pillanatban ott van, hogy azt hiszük, hogy a holnap az olyan lesz, mint a tegnap volt, csak 1%-kal jobb. És ha csak azt figyeljük, hogy november óta csak a mesterséges intelligencia benyomulása terén naponta, hetente történnek hatalmas ugrások, akkor azt tudom mondani, hogy az emberi agy ezt a fajta exponenciális ütemet nem képes a jelen pillanatban felvenni, és nem sokan vannak a világban a megfelelő erővel a jelen pillanatban ahhoz, hogy ezt kordába tudják terelni, vagy azt tudják mondani, hogy eddig s ne tovább. Az én személyes álláspontom az, hogy nem is azzal van a baj, van egy ilyen régi angol vagy amerikai mondás, amit most magyarul próbálok fordítani, ami úgy hangzik, hogy a világ nem egy nagy robbanással fog kimúlni, hanem egy nyöszörgéssel. És én sokkal jobban tartok a jelen pillanatban a mainstream technológiák által attól, de tehát nem attól tartok, hogy felébred és átveszi az uralmat, ezt már tárgyaltuk ezt a kérdést, hanem attól tartok, hogy felelőtlenül a világba betolt rendszerek nem számolnak azokkal a társadalmi következményekkel, amik lehet, hogy sok esetben búvópatakként jelentkeznek, és csak pár év múlva derülnek ki. Ilyen például a munkavilága. Vagy, hogy más nem mondjak, egy szintén közelmúltbéli példa, hogy az OpenAI-nak el kellett gondolkodnia azon, hogy fognak reagálni a felhasználói csoportok arra, különböző felhasználói csoportok arra, hogyha mondjuk tényeket próbál eléjük tenni. És bizony a világunk olyannyira polarizált, és annyira eltávolodtunk a tényektől, különösen a közösségi média, meg a politikum, az ezt támogató politikum hatására, hogy bizony a legalapvetőbb tényekben nem tudunk már egyetérteni. Magyarán az a tény, amit elé akar tolni a társalgó mesterséges intelligencia, arra lehet, hogy egy politikailag, ideológiailag vezérelt ember azt fogja mondani, hogy hát az maszlag meg az ellenségnek a mesterkedése. És most pár nappal ezelőtt jelentették be, hogy áthangolják ezeket a társadalmi modelleket, amit ismételten mondom, hogy jelenleg 100 millió usere van, és onnantól kezdve, hogy bekerül az ön levelező programjába és Office-ába és hasonlókba, akkor sokkal több lesz, hogy kecsesen mindenkinek megengedik azt a lehetőséget, hogy világnézeti válaszokat válasszon. Tehát megadhatom azt, hogy nekem mi a politikai, ideológiai hitvallásom, és az alapján tol elében valamit, amivel nekem nagyon-nagyon mély problémáim vannak. Őszintén szóval gondolom sejthető, hogy miért, hiszen a tényekre van a leginkább szüksége a jelen pillanatban a társadalomnak, és abból kapjuk a legkevesebbet, hanem ehelyett kapunk valamiféle olyasmit, ami már a közösségi médiának is az egyik legnagyobb problémája volt, miszerint az, hogy buborékba tartott minket, és szándékoltan tartott minket buborékba. Ha már ezt említette, gondolkodtak-e már a tudósok azon, hogy miként változtatna meg egy úgynevezett liberális demokráciát a mesterséges intelligencia széleskörű elterjedése? Azok, akik hisznek a liberális demokráciák hatékonyságában, kifejezetten nagyon jó eszközt látnak abban, hogy az állampolgári véleményeket sokkal jobban és hatékonyabban lehet becsatornázni a rendszerbe. Tehát ha úgy tetszik, a polgárnak a válasza és a kisközösségeknek a válasza
sokkal jobban látható a politikusok számára, és egy tőlük nyugatabbra eső országban, amelyik mondjuk közösségi alapon épül föl, lásd Skandinávia mondjuk, azok kifejezetten hatalmas erőt látnak ebben. Az olyan országokban, ahol ez kevésbé számít dicséretnek, ott meg kifejezetten alkalmas arra, hogy egy társadalmat a végletekig tudjunk feszíteni. Mi történne egy inkább a tekintélyuralomra épülő államban, mire és hogyan használhatnák például ott a mesterséges intelligenciát, akár az is elképzelhető, hogy a mesterséges intelligencia egy tekintélyuralmi rendszert, akár a gazdaság, akár az életszínvonal terén felvirágoztasson? Hát abszolút, sőt, ha mondhatok egy személyes példát, ez Dubáj, ahol dolgoztam a helyi kormánynak, akik ugye tudva levőleg nem a demokrácia bajnokai, gyakorlatilag egy felvilágosult monarchiáról van szó, vagy egy felvilágosult technokratikus monarchiáról van szó, és ők például a mesterséges intelligenciát nagyon erősen a kormányzati szolgáltatások jobb átétele irányába vitték el. Tehát nem feltétlenül jelenti azt, hogy egy autokratikusabb berendezkedésű állam mindenképpen csak elnyomásra akarja ezt használni. Ennek is látjuk szép számmal példáját a világban, de ez sem mindig egyértelmű. Tehát Kínában látjuk azt, hogy tömeges megfigyelés, csak az arcommal tudom már kinyitni a telefonomat, társadalmi kreditrendszer van, ugye, hogy mint az úttörőket és a kisdobosokat annól lepontozták, felpontozták akkor, hogyha társadalmi, pontosabban párt szempontból jót vagy rosszat cselekedtek. Ezek nagyon-nagyon súlyos dolgok. Lehet a mesterséges intelligenciának például politikai preferenciája? Egyáltalán lehet azt már sejteni, hogy mi lesz a mesterséges intelligencia továbbfejlődésének fő iránya? A tökéletes és végleges hálózatba szerveződő szinguláris, azaz egyetlen szuperintelligencia, vagy a virágozzon 100 féle mesterséges intelligencia, és ahány mesterséges intelligencia, annyi szokás. Politikai preferenciája, mivel tudata nincsen, neki nincsen. Azok az adatok, ami alapján őt betanították, az képviselt valamiféle politikai preferenciát. De ha valaki mondjuk az amerikai jobb oldalról érkezik, akkor könnyen tudja azt mondani, hogy mivel San Franciscóban programozták a ChatGPT-t és a hasonló nyelvi modelleket, bizony-bizony részrehajló válaszokat ad. Tehát én azt hiszem, hogy a mesterséges intelligencia maga nem rendelkezik semmiféle pártpreferenciával, az alkotóinak és a betanítóinak az értékrendjét valamilyen szinten tükrözheti, de akkor hozok egy példát a könyvünkből. Pár évvel ezelőtt Amerikában, Kaliforniában egész pontosan megalakult egy egyház. Ez az egyház, annak az volt a neve, hogy Way of the Future, a jövő útja. A jövő útja egy olyan egyház, az első olyan egyház, ami a mesterséges intelligencia imádatát és annak leborulva áldását tűzte ki céljául. És hát ez mondjuk a világ legtöbb részében megmosolyogtató dolog, de Kaliforniában teljesen elfogadott egyrészt, mint félig vicc, másrészt meg, mint a techno-optimizmusnak valamiféle leképezése. Egy közbevetett kérdés. Lehet-e hite a mesterséges intelligenciának? Jelen pillanatban nem. De ezzel csak azt akartam mondani, hogy az egyházak viszont, a hitrendszerek azért reagáltak erre. Ferenc pápa 2 évvel ezelőtt novemberben egy egész hónapot szentelt annak, hogy a világ utolsó templomában is a mise után az ember arcú mesterséges intelligenciáért imádkozzanak a hívek. Szóval nem úgy tekintenek rá, hogy itt vannak már megint az emberek, vagy az emberek egy csoportja, akik Teremtő Istent játszanak, mint amikor mondjuk a mesterséges megtermékenyítésen, vagy a génmódosításokon, a klónozáson dolgoztak? Nem ugyanaz a helyzet? Én úgy gondolom, hogy a jelenlegi pápánk ebben kifejezetten progresszív, hogy ezt meg akarja érteni. Túlnőhet-e a fejünkön, és képes-e ez az intelligencia emberivé, vagy nagyon radikális, uram bocsa esetben istenivé válni. Erre komoly erőforrásokat költenek a jelen pillanatban a Vatikánban, hogy ezt megértsék, és egyébként valamikor 2 éve aláírtak egy konkordátumot a Microsofttal és az IBM-mel is, hogy akkor közösen a humanisztikus irányba próbálják tolni a mesterséges intelligenciát. Tehát az egyház hozzáállása ehhez a történethez nem csak, hogy nem óvatos, hanem hogy tehát nem távolságtartó, nem elítélő, hanem ez az ismerjük meg és találjuk ki azt, hogy ebben a paradigmában hogy tud az egyház létezni. Na de akkor vissza az amerikai kis egyházhoz, aminek a példáját elkezdte. Pusztán annak hoztam példájául, hogy
létrejött még akkor is, hogyha félig viccből szerintem egy olyan vallás, ami leborulva áldaná a mesterséges intelligenciát. Magyarán létrejöhetnek olyan vallások, ideológiák, emire támaszkodó néptömegek, amiket most még nem látunk, de hetek, hónapok kérdése, hogy ez vajon be fogja indítani ezt az emberi reakciót is. Hát éppen ez a nagy kérdés, hogy mindezekhez képest vajon hol lesz akkor az ember? Az embernek a jelen pillanatban a döntése az, hogy meg tudja-e őrizni, meg akarja-e őrizni emberi mi voltát, és kiteljesedjen-e abban az emberi mi voltában, vagy hagyja, hogy ez az egész megtörténjen vele, kiszámíthatatlan végkövetkezményekkel. Jó messzire mentünk, kérem, most tartsunk egy kis szünetet, de épp annyi lesz ez, hogy kifújjuk magunkat, aztán folytatjuk még Tilles Györggyel. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. A világodat te alakítod. Ezt a podcastet a Nissan Qashqai e-Power is támogatja. Itt vagyunk és folytatjuk Tilles Györggyel, a világ egyik legkeresettebb mesterséges intelligencia szakértőjével, a Mesterség és Intelligencia című könyv társzerzőjével. Mint az életrajzában elhangzott, 2010 óta dolgozik a Szilíciumvölgyben, Amerikában. Hogy került oda? Miközben itthon ugye, vagy legalábbis az Európai Unión belül jól kialakított állása és egzisztenciája volt, többek között mondjuk a Microsoft magyar részlegénél is dolgozott. Hát ez egy nagyon-nagyon személyes szál lesz. A feleségemet itt ismertem meg Magyarországon, aki a SOT-ra járt. Tehát az elején már említette, hogy pszichiáter, és 6 évig járt itt orvos képzőbe a SOT-én, majd a végén ellentmondás nem tűrő hangon közölte velem, hogy már pedig én visszamegyek Amerikába, te kívánsz-e velem jönni, és én akkor küzdöttem, Isten bizony küzdöttem magammal. Azért küzdöttem elsősorban, mert Magyarországon kívül már el tudtam képzelni az életemet, mert már sokat jártam Magyarországon kívül, de Amerika nekem egy nagyon-nagyon távoli vidék volt. Úgyhogy én meg azt gondoltam, hogy a Szilíciumvölgyet egyszerűen a látcsövével kinézte magának, és semmi nem tántoríthatta el attól, ha egyszer a technológiai ipar ilyen módon lenyűgözte, vagy annak termékei. Inkább úgy mondanám, hogy nagyon-nagyon érdekelt az a világ, de a kezdeti nyomás az a feleségem oldaláról érkezett, és azt mondta, hogy hogyha te benne vagy abban, hogy eljössz velem Amerikába, akkor megválaszthatod a lokációt, és a lokációt már én választottam. Tehát, hogy pontosan hova költözünk, akkor erre én azt mondtam, hogy Szilíciumvölgybe. Amerikába érkezve és ott eltöltve immáron 12-13 évet, mennyiben változott a világlátása, a gondolkodása? Mit ért tetten magán ahhoz képest, ahogy innen elment annak idején? Már elszoktam attól, hogy ha valaki 5 mondatban mondja meg azt, amit egybe is el lehetne mondani, az már kezd egy kicsit frusztrálni. De nagyon megtanultam az amerikaiaktól ezt a végtelen optimizmust, meg sikerorientáltságot, meg kockázatvállalási készséget, meg azt is tudnám mondani, hogy nagyon-nagyon erőteljes munka és trapabírást, ami ott azért alapszintű történetet. Számos dologban biztosan mélyen átalakított az a világ. Aki ide bekerül, az rögtön nagyfiúnak is érezheti magát? Hát lehet, hogy valakinek sikerül azonnal nagyfiúnak érezni magát, de azt általában kiveti magából a rendszer pillanatokon belül. Amíg azt a falat áttöri az ember, hogy helyi fiúnak nézzék, az azért évek. Nekem ez volt a tapasztalatom. Tehát az biztos, hogy Szilíciumvölgy azt úgy képzelje el, hogy egy ilyen virtuális üvegkupola abban a 20 mérföldes sugárban, amiben van, és nem nagyon hisz abban, hogy a világon bármi más is létezik rajta kívül. Tehát egy nagyon így képzeltem el. Nagyon ilyen. Tehát nagyon befelé forduló, sajátos kulturális szabályokkal, sajátos etikettel, amit azért az ember viszonylag kínszenvedéssel tanul meg a legelején. Hát például amíg rájön az ember arra, hogy mondjuk úgy tesznek szívességet neki az emberek, hogy nem várnak viszonzást, ezt például nagyon-nagyon elszoktam ettől Magyarországon. Jó pár évig segítettem magyar startupoknak is kint. És a legtöbbje azért úgy érkezett Silicon Valley-be, hogy van egy fantasztikus ötletem, mutasd be ennek, és kérek $3 millió egy csekket. Ezt mondta egy magyar startup? Elég sokan így, hogy ide nekem az oroszlánt is.
És kiment, és azt gondolta, hogy rögtön terű asztalkám lesz, vagy és legyen. egy ötletre. Tehát ez például egy nagyon-nagyon érdekes dolog ebben a kultúrában, hogy Magyarországon az ötleteket nagyon szeretjük felülértékelni. Úgy gondoljuk, hogy egy ötlet, hogy valami nekünk eszünkbe jutott, az komoly pénzeket ér meg, és Szilíciumvölgyben pedig abszolút az ellenkezője van, vagy mondjuk ez a titkos. Miért? Ott ha az ötletet nem értékelik, már csak a tettet ott az ötletet értékelik? 1-2%-ra, igen. A tettet, a végrehajtási képességet értékelik. Azt, hogyha valakibe befektetnek, akkor a szemébe fektetnek bele, meg abba a csapatba, amit összeállított, meg annak a végrehajtási képességébe, amit már bizonyítania kell azelőtt, hogy ott megjelent volna. Vagy ez a titkolózás, ez a másik dolog, ami nagyon érdekes, hogy Magyarországon, ha bárkinek egy fél risz-rossz ötlete is van, akkor arra vagyunk húzolózva, hogy nem mondjuk el senkinek, mert biztos ellopják, bizonyára hallott ilyet már Sándor. Ott meg éppen az ellenkező van, hogyha van valami jó ötletem, akkor inkább elmondom 150 embernek, akiket ismerek valahonnan, és az a 150 ember majd megadja nekem azt a visszajelzést, hogy ez hülyeség, erre menjél ezzel, arra menjél azzal. Tehát és biztos lehet abban, hogy nem fogja ellopni senki. Nem, mert pont az execution részét nem lehet ellopni, a végrehajtás részét nem lehet ellopni. Az ötlet maga pontosan emiatt van alacsonyra árazva. Ön például beárazták? Tehát kapott valakitől nem szó szerinti anyagi támogatást, hanem olyan fajta támogatást, amivel érezhette, hogy sokkal nagyobb sebességre kapcsolhat az integrálódásában? Én is légüres térbe érkeztem, és szinte minden bevándorló légüres térbe érkezik. Tehát amíg nem alakítja ki az ember a maga hálózatát olyan emberekből, akik felfigyelnek rá, és valamely tulajdonsága miatt kimagaslónak vagy kiemelkedőnek látják, addig bizony egy helyben fog téblábolni. Nekem szerencsém volt ilyen emberekkel, hogy érdekes mondani, az egyik első és nagyon értékes kapcsolatomat, aki később a főnököm lett, a Szerb Antal hozta meg nekem. Hogyan? Hát úgy, hogy találkoztam az illetővel, aki az elején még elég bizalmatlanul állt hozzám, tehát megkérték arra, hogy találkozzon velem, és ez egy hotel bárjában volt karácsonykor, 2010 karácsonyán. És láttam rajta, megittunk egy koktélt, elbeszélgettünk, nagyon feszengős volt a történet, és az ember ilyenkor érzi, amikor már nagyon sok meetinget csinált, hogy az illető pontosan 20 másodperc múlva fogja azt mondani, hogy na, akkor köszöntem szépen, és elindulok haza, és akkor valahogy ebben a 20 másodpercben be tudtam mondani, hogy ja, én mellesleg egy könyvszerető olvasó ember vagyok, és akkor abban például felcsillant a szem, és azt mondta, hogy könyvszerető olvasó, na akkor ígyunk még egy koktélt, és 2 perc alatt eljutottunk oda, hogy megkérdezi, hogy ja, és mellesleg melyik országból jöttél? Tehát már azt is elfelejtette, alapvetően annyira nem érdekeltem, és mondtam, hogy Magyarország. Magyarország, hát van nekem egy kedvenc magyar íróm, de te biztosan nem ismered. Mondom, hát azért próbáljon meg engem, mert lehet, hogy ismerem, és akkor mondta, hogy Antal Zörb. És mondtam, hogy hát véletlenül a kedvenc magyar írómról van szó, és akkor onnantól kezdve egy világra szóló, mai napig tartó barátság lett belőle, 5 évig volt a főnököm. De honnan volt ilyen tájékozott? Magyarországot se szokták ismerni, hogy Szerb Antalt. Ő egy becsületes New York-i 68-as lázadó ember volt, aki a nagy amerikai regényt akarta megírni világéletében Párizsban, de a 80-as években kitalált egy technológiai non-profitnak az ötletét, ami nagyon befutott, annak lett az elnöke, és most már azóta nyugdíjba ment, és Párizsba írja a nagy amerikai regényt. A mentalitását tekintve így 12-13 év után inkább amerikaivá vált? Nem. Szerintem valahol a kettő között. Ugyanis valahogy úgy van az én világlátásom, vagy inkább azt mondanám, hogy ösztönrendszerem, hogyha pár hónapot eltöltök Amerikában, akkor mindenképp el kell valahova indulnom Európa, vagy pontosan Magyarország felé. Tehát miért? Mert van egy ilyen romantikus magyar lelkem, aki még mindig meglátja ebben az országban azt, hogy mennyire pezseg a kultúra, mennyire másról szólnak a barátságok itt, mint ami Amerikából. Egyébként ez egy nagyon jó toposz, hogy Amerikában a barátság az egy rettenetesen felületes dolog tud csak lenni. És aztán, amikor túl sok időt vagyok itt, akkor megint elkezdem kaparni a falat és visszamenni. Mind a két világban vannak gyönyörű dolgok, amik a másikból viszont teljesen hiányoznak. Miből áll Amerikában a napi munkája? Konkrétan mivel foglalkozik az ön intézete? Mi mesterséges intelligencia tanácsadással foglalkozunk, és kormányoknak és nagyvállalatoknak nyújtunk alapvetően tanácsokat, tehát vagy videókólokkal, videóhívásokkal kezdődik a reggelem, hogyha sajnálatos módon, amikor Európával dolgozom, akkor ilyen reggel 5-kor, 6-kor is már vannak hívásaim, akkor amikor meg Dubájjal, akkor meg van olyan, hogy hajnali 2-kor vagy 3-kor. Ezek inkább ilyen távmunkakapcsolatok?
Hát van, amikor oda kell repülni, és akkor általában oda is repülök, de nagyon sok minden ügyünket lehet vinni így távban, és a csapatom is globálisan ül, tehát minden kontinensen vagyunk. Hányan vannak, hány tagú a csapata? A vezetőségünk az 7 tagú a jelen pillanatban, és az érdekessége, hogy mind magyar származásúak, ezt dobta a sors. Ez dobta a sors, vagy azért a sorsot valamiképpen azért ön is befolyásolta? Mindegyikükkel valamely formában már dolgoztam valahogy, és egy nagyon-nagyon divers specialista csapatról van szó, ahol vannak ilyen nagyon mély technológusok, vannak kifejezetten üzleti emberek, vannak jogászok, vannak emberi erőforrás szakértők, stb. Tehát mindegyikkel találtam egy olyan tónust, ami alapján össze lehetett őket szervezni, aztán egy magyarországi projektre össze is szerveztem őket egy csapatba, majd miután ez a magyarországi projekt nem akart elindulni, a csapat közölte, hogy akkor mi most fellázadunk és együtt maradunk, és elkezdünk a világban együtt dolgozni, ez volt 1,5 éve körülbelül, és azóta együtt maradtunk. És miért volt fontos ennek, hogy javarészt magyarokkal dolgozzon együtt? Annyival jobb a munkaminőségük, a szaktudásuk, mint a többieké, vagy valamennyire is, mondjuk úgy ismerős közegben szeret dolgozni, az a komfortosabb önnek? Hiszek abban, hogy van ilyen, hogy magyar részjárás bizonyos normális határokon belül, ami kifejezetten jó, de hát mindenki teljesen folyékony angolul is, meg több más nyelven is. Nem tudom, ez nekünk eddig így bejött. Nyilvánvalóan az, ami ezt így össze tudta hozni, az az, hogy egyre több magyarországi projektünk is jelentkezett azóta, de én pont ezt szerettem. Ide és mesterséges intelligenciát kutatni, illetve a kutatásainak az eredményét eladni? Mi alapvetően tanácsadók vagyunk. Tehát végzünk kutatási tevékenységet és tanulmányokat írunk, egyetemeken tanítunk, stb. De a fő tevékenységünk az klasszikus tanácsadói tevékenység, stratégiai tanácsadás, etikai tanácsadás. Na de mondjon egy konkrét példát, ugye említettem, hogy az Egyesült Államok haditengerészetének, illetve a NASA-nak is dolgoztak. Milyen olyan tanácsot kér a NASA, amely úgy gondolom, hogy kutatók és tanácsadók tömkelegével rendelkezik belső körben is, amelyet speciálisan önöktől kér, mert önök tudnak? Csináltunk egy innovációs közösséget a legnagyobb cégeknek az innovációs vezetőiből, és technológiai vezetőikből, és amihez becsatlakozott a szövetségi kormány. És akkor figyeltem meg először, hogy mindenki nagyon-nagyon harsányan és jókedvűen beszél arról, hogy a cége, vállalata teljes egészében a mesterséges intelligencia felé fordult, majd pedig ugyanaznap este megosztották félelméket a kockázatokról és mellékhatásokról, és az úristen, mit is csinálunk mi típusú beszélgetések lettek. Ez nagyon-nagyon nagy lökést adott nekem, hogy pont felé az etikus mesterséges intelligencia irány felé forduljak. A magyar kormány soha nem kereste meg a mesterséges intelligenciával kapcsolatos feladattal vagy feladatokkal? Most különösen, amióta itthon vagyok, azóta egyre több nagyvállalati és kormányzati beszélgetést folytatunk olyan dolgokról, amiket tudna segíteni ez a nemzetközi magyar csapat. Egyébként most azért van itthon, mert ez éppen most az az időszak, amikor itt van, aztán majd megy vissza Amerikába, tehát ez a váltás korszaka, úgy tetszik? Említette a bevezetőjében, hogy van egy 5 éves kisfiam, és rájöttem arra, hogy ez az a kor, amikor utoljára tudja úgy magába szívni az én anyanyelvemet, mint az anyatejet. Úgyhogy az egyik legfontosabb érv amögött, hogy most többet vagyok itthon, vagy többet voltunk itthon, az az, hogy őt hazahozzam és megtanítsam magyarul. És sikerült neki? Nagyon. A várakozásokon felül, tehát most már szlengben beszél. 9-10 hónap, amíg a nulláról fölküzdötte magát a szlengig, tehát ráborzasztóan büszke vagyok. Tehát ez az egyik, a másik meg az európai üzleti és egyéb meghívások, meg én tanítok 2 egyetemen is Európában, ami miatt viszonylag célszerű volt itthon lennem, és a harmadik meg az, hogy éppen megint elkezdett Magyarország hiányozni, ahogy az előbb is mondtam, tehát hogy kulturális igényeim lettek, és a fiamat meg akartam mártani ebben a felelthetetlen budapesti AR-ben. Az, hogy rendszeresen meditál és digitális detox céljából időnként elvonul a vadonba, ahogy ezt ott a bevezetőben mondtam, ugye már az amerikanizálódásnak egy biztos jele. Igen, van egy mély szilíciumvölgyi kultúrája, és egy idő után szerintem a legtöbben eljutnak oda, hogy át kell értékelni valamit az életünkben, ehhez ki kell vonulni ebből az urbánus dzsungelből, és hogyha már ott vagyunk, akkor miért nem tanulunk olyan technikákat, amikkel ezt napi szinten fel tudjuk tartani. Önnek gyakran van mit átértékelnie? Én 2013-ban kezdtem el ezt a fajta gyakorlatomat, ami
amit megpróbálok évi 1-2 ilyen elvonulással tarkítani, és minél többet csinálni magamtól ezeket. Vannak szerintem, valamiféle vedlés az embernek időnként jó. Tehát, hogy mondja, vedlés? Vedlés, igen. Most ezt a kigyászati szakkifejezést fogom használni, amikor az ember valamilyen szinten leveti a régi bőrét, és valami újat húz magára, és átértékeli azt, hogy vajon ugyanez az ember vagyok-e, mint voltam, vagy akarok-e ugyanaz az ember lenni, vagy elfogadom, hogy a változás mindennek a lényege. Örülök, hogy megismerkedtünk, jó hosszan, érdekes volt, nem is tudom mennyire a távoli vagy a közeli jövőbe utazni önnel, de attól tartok, hogy egy szép napon majd tényleg arra ébredünk, hogy ez a bizonyos mesterséges intelligencia egyszer csak ránk rúgja az ajtót, és legalább ismerjük fel, gondoltam én, amikor a beszélgetés ötletével előálltam, hogy mivel is van dolgunk. Köszönöm szépen ezt a tényleg kimerítő és alapos beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm, Sándor, a meghívást. Ezúttal Tiles Györggyel, a Mesterséges Intelligencia nemzetközi szakértőjével, a Mesterség és Intelligencia című könyv társszerzőjével beszélgettem. Aki ezt az 1-1,5 órát, vagy talán még többet nem csak érdekesnek, de saját szempontjából hasznosnak is tartja, kérjük támogassa a műsorkészítésünket, vagy a patreon.com/Friderikus Podcast oldalunkon, itt rendszeres támogatást lehet kezdeményezni, vagy a YouTube-on a képernyőnk alatt kissé jobbra a köszönet gomb megnyomásával támogathatják a műsorkészítést, de bármilyen egyéb módon is van erre lehetőség, amit megtalálhatnak ugyancsak a képernyő alatt a részletes műsorleírást követően. Mint a bevezetőben említettem, a mai podcast 2 részből áll, mindjárt jön a rövid folytatás, de előtte támogatóinké a szó. Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Ezt a podcastet a Nissan Qashqai e-Power is támogatta. És akkor most megint bemutatunk valakit, aki 7-8 percben mesél nekünk arról, hogy ő a saját hatókörében, illetve hétköznapi életében mit tesz a fenntartható fejlődésért, másképpen szólva, hogyan lehet felhagyni a pazarlással, hogy a következő generációknak is maradjon az erőforrásokból. Ezek a példák akár mások által is követhetők, többek közt ezzel a céllal mutatjuk be őket. Kicsák Blanka riportja. Stauth Laura vagyok, a Rucicis márka tervezője és varrónője. Ezt az egész varrást azért kezdtem el, mert olvastam róla, hogy mennyire környezetszennyező a ruhaipar, és arra jutottam, hogy én fenntartható módon szeretném ezt elkészíteni. Nekem mindig a kikapcsolódásom az volt, hogy kézműveskedtem, már kicsiként is, és aztán bejött a Covid, akkor végül abba hagytam az egyetemet, és otthon nekiálltam varni, és egyszerűen így teljesen elvarázsolt. Először így a családnak, és akkor rájöttem, hogy amúgy ezt így lehetne többnek, közönségnek, és akkor elkezdtük befotózni a termékeket, amiket csináltam, és akkor elkészült végül is a Rucicis Instagram oldal, és onnantól kezdve így jött az ötlet, hogy akkor ezt lehet még tovább fejleszteni, akár ruhákra. Először kiegészítőkkel kezdtem, és akkor egyre több ruha is, most végül már a héten adtam át mennyasszonyi ruhát, meg koszorús lágyruhát is. Számomra a fenntarthatóság divatterén egy nagyon izgalmas rész, hiszen sokkal nagyobb kihívás van benne, hogy mondjuk van egy terítőnyi anyagom, mert van egy foltos terítő, és abból szeretnék valami ruhát csinálni, és ettől számomra érdekesebb, mint hogyha vennék méterállagba 2 méter anyagot, és abból bármilyen ruhát csinálhatnék, mert így kicsit meg vagyok kötve, és ettől játékos lesz. A legkisebb anyagmaradékokból általában én hajgumikat szoktam készíteni, még bizonyos fajtáiból szoktam készíteni sminklemosópárnát, amit össze tudtok varni nagyon egyszerűen 2 rétegben, közé tesztek mondjuk egy pamutvászonanyagot, és utána már tudjátok használni, akár úgy, hogy kifordítva összevartjátok, vagy pedig a szélét pelenkaöltéssel összeöltitek. De készülhet belőle konyharuha, fantasztikus, de akár takarításhoz is lehet használni, ahhoz nem is muszáj ezeket az anyagokat, hanem sima, régi, elnyúlt pamutpólót felvágsz, és teljesen jó ajtó, ablakpucoláshoz is teljesen fölösleges venni újonnan drága rongyokat, mikor az otthonodban rengeteg olyan textilhulladék van, ami erre alkalmas.
Ebből igazából elég, hogyha van mondjuk 3-4 darabod, mert teljesen jól el vagy vele, mert mondjuk használsz esténként egyet, kimosod, és következő nap tudod használni a következőt. Ami fontos, hogyha mondjuk nem bio mosószerrel, vagy ilyen környezetbarát mosószerrel mostok, akkor érdemes kihagyni belőle a mosószert, amikor ez belekerül, hiszen beszívja a textília, és utána azt a mosószert kenitek az arcotokra. Ezért szerintem a szappanos meleg víz a lehető legjobb és leggyorsabb megoldás utána rögtön. Akkor elkészült a sminklemosó pár, aminek az egyik oldala most flanell, a másik oldala pedig egy darázsvászon. És ha szeretnétek még, akkor a kettő közé tudtok beletenni akár pamutvásznat, hogy még plusz nedszívó képességnek legyen benne anyag, vagy duplán veszitek valamelyik rétegét. Ha el szeretnétek kezdeni varni, vagy valaki szeretne sikerélményt rögtön, mikor odaül a varrógép elé, és csak otthon van mondjuk az anyukájának, a nagymamájának, és ki akarja próbálni, az a legjobb, hogyha valami vászont választ. És igazából nem is kell méteráruba menni, hanem a legegyszerűbb ágynemű húzat, és szerintem a nagymamáinknak rengeteg ágynemű húzat gyűjteménye van, amik tökéletesek, hiszen amúgy pamut, természetes szálas, és vászonból nagyon sok mindent lehet készíteni, akár egy ökózsákot, akkor lehet készíteni belőle akár egy egyszerűbb felsőt, vászontáskát, párnahúzatot, akár egy másikat, mondjuk egy díszpárnát akarsz készíteni, kis kiegészítőket, hajgumit, hajpántot, és hamar lesz az embernek sikerélménye, hogyha ezt az anyagot választja. Vannak itt olyan ruhadarabok, például ez a sárga kis kimonó, ez mondjuk függönyből készült. Például ez is egy ágynemű húzatból van, ez a kis ruha nagyon puha, pamut, és nem is gyűrődik. Ez egy hímzett terítőből van, amit rávartam egy pólóra, és akkor feldobtam vele. A hímzés, amire még szerintem nagyon jó, hogyha kiukadt egy ruhátok, vagy van rajta egy szakadás, összevarjátok, és utána hímzéssel tudjátok díszíteni, hogy ne legyen feltűnő a varrás, amit készítettetek. Van egy ilyen felemás blézerem, amit pedig 2 turkálós blézerből raktam össze, és úgy készült el, hogy ez 2 különböző, ez egy bársony kis kabát, ez meg egy blézer, és a másik felét már elvitték, és az valakinél van. Ami nehézség az egészben, hogy még nem túl sokan csinálják. 1-2 már vannak, de kevés olyat tudnék felsorolni, aki feltétlenül azzal foglalkozik, hogy már meglévő ruhadarabok, vagy pedig régi lakástextilek, vagy meglévő anyagokkal dolgozik. Ugye ez sokkal több idő ennek az elkészítése, illetve a beszerzése. Kísérletezés az egész, minden egyes ruhadarabbal, amit elkészítek, az egy új lecke is számomra, amit tanulok. A fast fashionnel kapcsolatban rengeteget olvastam. Tényleg nagyon-nagyon durva, hogy mennyire kizsákmányolja mondjuk a varrónőket, és én, hogy tudok varni, tudom, hogy mennyi idő elkészíteni egy ruhát, és rengeteg. És azt, hogy ezt nem fizetik meg, mondjuk tegyük fel egy pólót, lehet, hogy 3-4 óra elkészíteni. A másik az, hogy rengeteg ruhát dobnak ki az emberek. Ez szörnyű, hogy csak azért kidobunk ruhadarabokat, mert van rajta egy kis kosz, van rajta egy kis szakadás, és ettől lesz igazán környezetszennyező. Én például, miután a nagyszüleim meghaltak, az összes ruhájukat így átnéztem. Az volt a tervem, hogy a mamám, aki nagyon szeretett mondjuk öltözködni, azok a ruhák így életre keljenek. És akár lehet a nagymamádnak a ruhájából készíteni egy felsőt neked, és akkor abban ott van ő is. A fenntartható divatról tényleg sokan mondják azt, hogy drága, és akkor erre figyelni kell, meg nem éri meg hát nem olyan, mert nem lehet 1500-ért felsőt venni. Attól függ, mert szerencsére most már egyre több adománybolt van, turkáló, és akkor be lehet menni, és konkrétan pár száz forintokért lehet venni nagyon-nagyon jó ruhadarabokat. Van ez a része, amitől szerintem nem lesz drága, és bárki számára elérhető. Az a része, hogy az elkészítése, most ha tegyük fel, vannak brandek, akik ezt próbálják követni, és akár ilyen anyagokat választanak, az valóban drága. Drágább, de hogy hosszú távon meg minőségibb, és az ott lesz veled mondjuk akár 4-5 év múlva is. Sok szintje van, és te el tudod dönteni, hogy te melyik rétegig vagy hajlandó erre áldozni és belemenni. Igazából a fenntarthatóság az visszafordítható, és annak mindig egy új élete van, és ez egy ilyen körforgás mindenféle téren. Még ami fast fashion, az általában
hát ilyen egyirányú. Az akkori énemnek, aki azt érezte, hogy ciki a turi, én azt üzenném, hogy tökre nem gáz igazából, és ezt mindenki másnak is mondom, aki ettől fél, vagy azt érzi, hogy nem már így mások ruháit hordani, meg milyen furcsa, de közben meg mennyire, hát hogy izgalmas és varázslatos, és hogy nagyon örülök annak, hogy akár otthonról látva, már ennyi idősen, én amikor ciki volt, tényleg ciki volt több mindenkinek, én akkor is efelé próbáltam menni, és szerintem ez tök jó dolog, és nagyon izgi és vagány, hogy valaki fel tudja vállalni azt, hogy ő onnan öltözködik, és ez szerintem tök nagy erőt is, bátorságot is tud adni, hogy vállalod azt, aki vagy. És sajnálom, hogy akkor nem tudtam. Stauth Laura vagyok, és arra szeretnélek titeket ösztönözni, hogy mielőtt kidobnátok egy ruhadarabot, gondoljátok át, hogy igazából a kis hibái, a lyuk, a szakadás vagy egy folt nem biztos megmenthetetlen, és próbáljatok új életet adni neki. Emlékeztetem önöket rá, hogy a jövő csütörtökön este 8 órakor is lesz műsorpremiér nálunk. Geszti Péter jön a Geszti Plus soron következő részével, amelynek témája hogyan kell jól szeretni. Ennek a sikamlós témának a feldolgozásában egyrészt Pickó Katalin, pszichiáter lesz Péter szakértő vendége, de ami igazán eredeti és rendhagyó, Geszti nem mást hívott meg beszélgetni magához, mint feleségét, Dic Editet, aki többek között a Geszti Plusnak is a producere, de most majd feleség státuszban ül az asztalhoz, és 4 szem közt megbeszélik, hogy ők, mármint Edit és Geszti, jól szeretik-e egymást. Én már láttam a felvételt, mondhatom önöknek, nem holmi szépelgős beszélgetésre kell számítani, nagyon is húsba vágó konkrétumokkal áll a Geszti-Dic házaspár egymás elé, amelyből szerintem igen sokat lehet majd tanulni annak, aki így nézi ezt a rendhagyó eszmecserét. Tehát a Geszti Plus hogyan kell jól szeretni című adása a jövő csütörtök este 8-kor kerül itt nálunk nyilvánosságra. Mindezek mellett a jövő hétfőn, kedden és szerdán szokás szerint megint felteszünk 5-6-7 részletet több évtizedes televíziós pályafutásom munkadarabjaiból. Emlékeztetek rá, hogy nem kevesebb, mint 169 részlet már fent van a YouTube csatornánkon, a Friderikus Podcast oldalának 6. vízszintes sorában találják meg őket, köztük vicceseket, drámaiakat, leleplezőket, vagy éppen ismeretterjesztőket, szóval mindenkinek mindenféle kedvére valót ajánlok. És persze 2 hét múlva friss tartalommal én is jövök.